Nem jó gombot nyom. Na, hello! Bocs, csak életemben először streamelek, és össze-vissza nyomkodom a gombokat. Na, hello! Nagyon kellemes estét kívánok mindenkinek, üdvít a mai streamben. Én Hulla vagyok, és hullák ellen fogunk menni, mert hogy arra jutottam, hogy amúgy nem arra jutottam, az van, hogy baromira nem volt időm semmire, úgyhogy nem állítottam át semmit, ezért Banishers-el fogunk játszani. Nem volt benne a menetrendben, hogy mi lesz a mai nap, de arra gondoltam, hogy ha már úgy hozza a sors, hogy elvileg hamarosan a vége felé megyünk, vagy vége felé vagyunk, akkor elvileg szerintem a mai nap folyamán, hát ha nem is az összes mellékküldetéssel együtt, de a mai nap folyamán szerintem a végére fogunk jutni. Az, hogy én milyen állapotban vagyok, hogy nézek ki mimfáj, arról ne beszéljünk. Nem, tehát hogy most ez egy kicsit durva ez a hét, így rövidebb hét van, de ennek ezzel együtt a munka olyan, mintha dupla hosszú hét lenne. Kicsit túlvállaltam magam, ez most saját hülyeség, de sajnos olyan helyzet van, hogy igen, tehát hogy be kell vállalni. Jó lenne egy kis snowboardos pihenés, ugye? Nem, igazából nem, most normál pihenés lenne jó, nem a snowboardos pihenés, nem azért szívesen mennék snowboardozni, csak az aktív pihenés az másfajta kikapcsolódás, mint amire nekem most úgy érzem, hogy szükségem van. Úgyhogy ja, ennyi röviden és tömören. Ma is ilyen 6 előtt keltem, azóta egész nap nyomom, és hébe-hóba hallgattam egész nap a streameket, itt Cucunál voltam, Nessainál voltam délután, így hallgatólagosan, úgyhogy így eltelt így a nap, egy kis ebédszünettel, úgyhogy geez. Ez itt a anonim depressziósok gyülekezete? Nem, no depression, az nincs, szerencsére, de hát ja, van. Itt ez a szétdolgozom az agyam.hu és pihennék.co.uk, ezek a honlapok vannak itt. Ma nálam is beütött a kedd, össze-vissza kattintottam egész nap, remélem nem guboncoltam össze dolgokat melóba, Fips, totálisan átérzem. Én nem válaszoltam egy csomó üzenetre, mert most jutott eszembe, például miközben amúgy itt beszélgetünk, és egy csomó mindent még intézni kell, közben meló, csörög a telefon, na mindegy, nem panaszkodom, nyilván örülök, hogy van munka. Na mindegy, kicsit most így úgy jöttem vissza itt ebből a 4 nap kikapcsolódásból, hogy azóta keresem önmagam. Így ilyen érzésem van, úgyhogy ja, de reméljük, hogy jó lesz egyszer, csak minden, és megtalálom magamat. Jövő héten már nagy játék megjelenések lesznek, úgyhogy Jesus, addigra meg egy csomó mindent szeretnék befejezni, hogy ne akadjunk itt nagyon össze a végtelen mennyiségű játék végigjátszással, úgyhogy ennek okán csapjunk is bele a Banishers, remélhetőleg legalábbis a tervek szerint befejező epizódjába. Meglátjuk, hogy hogyan végződik Red és Antea története. Így van Fire Dragon, az is például, de nálam ami még iszonyatosan nagy hype, és én nagyon várom, az a Rise of the Ronin. Ez a 2 játék, ami nálam most a legnagyobb váró listán van, főleg itt a következő, hát májusig, mondjuk így, hogy májusig. Úgyhogy ennyi. Közben Fanni, nagyon szépen köszönöm a 300-as meg a giga cheert. Mostanában baromira nincs időm, a streamekre el vagyok havazva, de itt van egy kis kárpótlás, remélem Ezt, hogy megbocsátasz, hogy gyere már ide, hát még a zene is kihagy, olyat tostorozok rád. Nagyon szépen köszi, hát ne vicceljetek már, amikor tudtok, itt vagytok. A támogatást meg, hát ez leírhatatlan, amit nyomtok amúgy általában, mostanában itt a csatornán, úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönöm még egyszer a cheert, és kitartás neked is. Én átestem a gyerekrácson, micsoda nem kerülben bánta, szóval este iránydól. Jézusom, Gremory. Fú, ilyeneket nem mondj, mert kiráz a hideg. No, ha már hideg, akkor Red vár minket a menübe. Let's go. Mert hogy azért hideg, mert ott esik a hó, érted? Tehát, hogy így próbáltam összekötni a dolgokat. No, hát nagyon kellemes estét kívánok mindenkinek. Üdvít a ma esti Banishers menetelésben.
ahol első nekifutásból valószínűleg még egy picit mellékküldetések vonalán meglátjuk, hogy melyikhez van kedv. Mindet nem fogjuk megcsinálni, bármennyire is érdekelnek a mellékküldetések és azoknak a történetei, ami amúgy le a kalappal, hogy mennyire kesze, kusza és összetett és érdekes történetek vannak. Hát az a helyzet, hogy ennyit nincsen már annyira. Az a helyzet, hogy a történetek tökre érdekelnének, meg azok így nem rosszak, de így játékmechanikailag viszont semmi pluszt nem ad már a játék, igazság szerint. Egy kicsit ilyen érzésem van már egy ideje azért. Lássuk be, nem is erről szól azért a játék, hanem inkább a történetekről. De így azt érzem, hogy most már így inkább a fő küldetésnek érdekelne a lezárása, vagy a vége, úgyhogy azon megyünk tovább, hogy már is mondom. Ami itt van pont az utolsó mellékküldetés, ami ehhez a területhez tartozik, úgyhogy elsőként azt megnézzük, hogy az ott ki, és mit akar, meg amúgy activity-k vannak, ugye? Megmondom őszintén, ezt a játékot nem bírom nézni, nagyon vontatott számomra. Tökre megértem Hirx, és azt is, hogy miért, és sokkal pörgősebbre is lehetett volna csinálni ezt a játékot. De igen, tehát hogy amúgy tök jogos vagy nem is az, hogy észrevétel, hanem teljesen megértem, hogy miért érzed ilyennek. Nekem a sztorik amúgy tetszenek, de nem mindent értek, hogy miért így lett megoldva. Not you, sir. Na, csókolom. Good day, madam. Well, if it isn't the Banisher who killed the beast. Én öltem meg a szörnyet, így van. Sir, you've saved us all. You're welcome, Mrs. Miss Edith Keane. Is there anything I can do for you, sir? Minden rendben van itt, vagy valami szokatlan történt? Én szimplán nem értem az egészet, maga a lore sem érdekes számomra, a játékmenet meg nem valami kimagasló egyáltalán. Hát a játékmenet egyáltalán nem kimagasló. Az alap történet sem egy nagyon extra, de azért érdekes sztorik vannak, főleg így összességében, ha nézzük a játékot, azért vannak nagyon jó üzenetek, nagyon jó történetek, ide-oda csavarok, de annyira mégsem kimagaslóan erősen van előadva, hogy azért átüsse azt, hogy a játékmenet kicsit foghíjas. De amúgy, tehát hogy rossznak semmiféleképpen nem mondanám a játékot, nem játszottam volna vele ennyit, hogyha én így azt mondom, hogy szerintem nem érné meg, de na mindegy, túl ragozom én ezt, és tökre megértem, hogy valakinek miért nem tetszik, valakinek ez tetszik, valakinek azt tetszik, valakinek a lövöldözős nem jön át, úgyhogy ez így. Közben Batidor, nagyon szépen köszi a 17-et, pörögjenek a hype-ok néked is, köszönöm szépen a támogatást, hello, és elfelejtettem megköszönni, hát az én testemet ostorcsapás érje, Christmas-ettelés itt az intro első pillanataiban, nagyon szépen köszi a fél évet, sok boldogságot, el sem hiszem, hogy fél év, hát azt én sem, nagyon durván elröppent, köszi szépen a támogatást, és bocsi, hogy csak most. Ez az én szubjektív véleményem, de nincsen ezzel semmi probléma, tehát hogy tök oké, meg tökre megértem, hogy miért érzed így. Beszélgetünk arról, hogy a játék az milyen jó és rossz dolgokkal rendelkezik. Thank you for sharing so frankly, Miss Keane. But the reason I ask is it's delicate. I think you're likely haunted. No, that's just my twin brother. I can't get rid of him because we're family. Oh, wait, you're serious? Haunted? Who'd haunt the likes of me? Who do you Szia, think it might Csirsi! be? Hello! Oh no. My brother, Daniel. My brother Daniel went for a walk in the woods. És spontán lobotómiát kapott az erdőbe a sétálás közben, vagy mi történt? Mióta tűnt el? How long has your brother been missing? And where might he be?
You worry me, sir. With the beast gone, Daniel dared to walk the woods. Jaj, értem, azért így jött ez a mellékküldetés, mert hogy mivel eltüntettük mi már a bestiát, a tesója kimerészkedett az erdőbe. Értem. Én megtalálom. Én megtalálom. I'll look into it. First, I'll need to have a look around here. Please do. Please do. Yes. I must go. És ha már amúgy a köszönéseknél tartunk, akkor Bartekiszt, jól mondtam, Tomiko, Ábel, köszönöm szépen a követést, és üdvít, nem jogomat nyomok. Whip. Ezt follow. Jó, na gyorsan nézzünk itt szét, hogy mi a manó van. Kiskezi csókolom itt ezen az ajtón, eddig nem tudtunk bevenni, most betetszik engem. Nem. Növény, inspektor. At least it's growing. From the desert, by our hands, the Lord has made a garden. Lord has made a garden. It's rotten, all of it. Can't eat that. The devil has wrought his evil here. Azt akkor miért nincsen kihaintva, vagy elégetve, vagy bármi? An echo. Van itt egy echo. Hoppá. Look. A chest. Volt ott egy láda. Open it, Jobberknoll. Is it a map? Could it be a treasure map? Let me see. Give it here. Szóval elment a csávó egy treasure map-et megkeresni. De Edith tudta. She knew but didn't tell us. És nem mondta el That's nekünk. suspicious. Gyanús. Nem kicsit, hanem nagyon gyanús. Azok a bogyókokok ott, az meg trágyázás akar lenni, csókolom. Beszélgessünk már erről egy kicsit. Editke! Jöjjön ide! Editke. Well, what have you heard? Mit hallottam? Hát te figyelj, az van, hogy van itt egy ilyen térkép állítólag. Mi? A map, sir? Yes. Ne játsszad a hülyét itt, Editke. That map. How do you know that? Hoppá. Hát az, hogy honnan tudom, azt hagyjuk. Knowing things is part of the job. Kiolvastam a tenyeredből. Improper. Aj, nagyon hülye vagyok és fáradt. Bocsánat. It was just a stupid old map. I told Daniel to leave it be. Where did it lead? Ilyet mondtam, Csirci. I don't remember. There was something about the bridge on the Boston Road. Bármi I paid lehet. it no mind. The bridge is down. 3 perccel ezelőtt sem tudom, hogy mi van. Azt mondja, hogy nem véletlenül gonosz a nő, tipik boszorkány feje van, és a szemöldöke se áll jól. De miből vetted, hogy gonosz? I must go. I will wait for you here. De a szemöldöke se áll jól, és valóban gonosz ábrázata van. Azt mondja, hogy irány a híd Boston felé vezető híd. There'll be a waterfall somewhere not far away. Aha. A waterfall. Egy waterfallhoz kell mennünk. De most szerencsére mi már arra azért jártunk, úgyhogy... Na csezd meg. Akartam mondani, hogy gyors utazni fogunk tudni oda menni. Gyors utazással fogunk tudni oda menni, de pont oda persze nincs. Hát miért is lenne, ugye? Gyors utazási pont arra. Nem jó irányba jöttem, úgyhogy itt visszakanyarodunk. Ez egy teljesen véletlen gombnyomás volt a részemről. Szeretem kivonni a kardom Nottingham utcáin járva. Ami nem Nottingham, csak hülye vagyok. Rottingham bírája. Erre van Boston. Szia Matkender, üdv mindenkinek, hello. Meséljetek mi újság, hogy vagytok, hogy telt a mai napotok, kinek mi a vacsora, szokásos témáinkat már most megkérdezem, mert ilyen vagyok. No, szia Bernadett, hello neked is. Üdv, és na meg persze még egy üdv. És ezért is amúgy vontatott, mert végig kell szaladnod, jön a random encounter, ahol a 112.366. ugyanolyan szellemet kell agyonverned. Na jó, váltjuk.
Te meg, engedj már megmozdulni, hát... Fiam, a jó életben. Look to me. Push. Majd én azt tudom. It's about Jaj, to shoot. azt hittem meghalt. Ja, tényleg lehet lőni. Ez is jó, hogyha ki van jelölve egy enemy, és nyomod a futást, akkor körbefut körülötte. To me. Úgy. Na, azt mondja, hogy most lettem kész a rakott brokkolival, nálad mi volt? Ebédre? Ma... Nem emlékszem. Összekeverem a napokat. Kipihentnek tűnsz főni, nem volt annyira az ürös nap. Kipihentnek tűnök? Mindjárt remegek a fáradtságtól. Konkrétan. De most nem viccelek, hogy tényleg, nagyon kész vagyok, és még ma nekem muszáj dolgoznom. És még valamikor meg kéne nézni a új részt a Shogunból is. Azért az a legfontosabb, csak mondom. Kipihennek. Édesem. De jó is volna kipihennek tűnni. Közben Panka, nagyon szépen köszönöm a 35. 35? Jesus, úristen, nagyon-nagyon szépen köszi, pörögjenek a hype-ok. Na, azt mondja, hogy a Bridgéhez megyünk Boston irányába. ...27-es? Te hülye vagy? 20-as szintű vagyok. Hogging all the fun. Not sure how much more I can take. Standing by. Shall we dance then? Na, ugye a legvégén beadtuk azt, amit ugye nemrég tanultunk meg, a egyesüléses képességet. Abban a korban szeretnél lenni, amikor még témazárókat kellett írni? Hát én egy-két napra vagy egy hétre visszamennék a gimis időkbe. Az jó volt. De amúgy nem. Tehát amúgy nem, csak hogy így kicsit. De amúgy nem. Egyetem. Csak egy kicsit így nosztalgiázni. Csodálatosak, tényleg, eszembe jutottad, kéne venni jegyet Dűne 2-re, mert gyorsan fogynak. Én csak a Bostonihoz... Ez ismérlet. Ilyen rohadt hangos akartam volt mondani. Jaj, nem már. A másik az megszállja, jó? Follow my voice. De
Mit csinálsz, karak? Hú, na. Get back up. Ez hogy került ide? Megvan, megnyugodtunk, videójáték. Na jó van akkor. Szia Áron, hello gyáva nyúl, üdv mindenki. The bridge is down. You can't have crossed. És akkor most mindenki együtt. Boston Bridge is falling down. Find a way to cross. Hát ott. Én látom, ott kéne elmenni, csak oda soha nem jutottam eddig még el. Find a way to cross. The bridge. Gefélte bridge. Most újra ezt Miki egér hangom. Mi ez a kívánság műsor Dévényi Tibi bácsival? Hogy? Jó, tehát értelek videójáték, hogy most lent van a híd, nagyon jó, azt hittem, hogy akkor itt most át tudunk menni, de nem tudunk átmenni, és itt van nekem például a következő nagy hülyeség a játékból, hogy érdekes módon általában itt nem tudok átugrani. Egy csomó helyen ugye az a mechanika van, hogy vele lehet ugrani ilyen nagy távokat, itt meg nem tud átugrani. Miért? Mert nincs olyan izé a levegőbe. Jó, és tehát, hogy mi a támpont videójáték, hogy tehát, hogy ott kéne fölmásznom, hogy oda fölmásszak, vagy próbálok rájönni, hogy merre kéne mennünk. Pont nem jó irányba jöttem, nagyon jó. Ugye annak érdekében, hogy tovább tudjunk itt jutni. Na és akkor ezek a... Aha. Jó, ez egy shortcut majd a másik oldalról, tehát már bukovárititus. Kiállóra nem tudsz kimenni, nem tudok kimenni. Nem, ugye csak olyan helyre tudunk menni, ahol azok a növényzetes izék vannak. Mint ott az a fehér növényzet, vagy sárga növényzet, ugye a peremén az egyes dolgoknak. És ugye, hát itt nem tudunk lemenni. Ott látom azt a trutymermákot a levegőbe, de az majd onnan lentről, tehát innen nem tudok lemenni. Hű, gyerek. Ha erre jövünk, emlékeim szerint itt is volt egy rész, amit nem tudtunk, hogy mi a jó Isten van. Aj, nem már. Watch out! Spectre position.
They brought more friends. Oh, they Ezt most bár nem gondoltad játék komolyan, ugye? No, ez volt az a pillanat, amikor azt mondtam, hogy na most akkor elég. Tehát main story only from now on. Nem. Main story fókusz és uninstall. Ez fog következni. Most megtépte a lelkemet ez a hülyeség. Meg ez is, hogy nem tudok bárhonnan gyors utazni, hanem én rohangáljak meg egy semmire kellő tűzhöz. Hát ettől is ki vagyok. És ez az, ami például egy olyan dolog a játékban, ami erőlteti a játékóra számot. Tehát, hogy igazából nem csinál semmit a játék, de beleerőltet, hogy játszat. Nem. Leszarom, hogy itt vannak. Tehát ezt a mechanikát soha nem szerettem egy játékban sem. Ma meg nagyon sós vagyok, úgyhogy kimondottan. Na, ne kurjál föl! Tovább menni se lehet. Ezt nem tudtam amúgy. Tehát amíg fightba vagy, nem tudsz tovább menni. Tehát nem tud leugrani itt. Jó, most már tovább mehetek esetleg vissza oda, honnan jöttem? Köszönöm szépen, nagyon kedves. Whoop. Hát leizzadtam már most a semmibe. Na meg ezt mondjuk a másik, amit nem annyira értek, ott van valami kérdőjel, leszarjuk. A másik, amit nem nagyon értek, hogy egy olyan területen vagyunk, ami a játék elején van, és miért rak rám, hanyas 20-as szintű vagyunk, ugye, igen. 20-as szinten vagyunk, azt elkezd rám spawnolni 24 meg 27-eseket. Why? Azt hitte az ember, vagy én azt hittem, hogy tudjátok, hogy ilyen területek így... Jó, értem, hogy szinteződik valamilyen szinten a játék, de hogy így azt gondoltam, hogy azért bizonyos területeken bizonyos szintig vannak úgymond az enemik. De ha még szinteződik is, miért nem 20-as szintű akkor? Miért nem velem egy szintű? Miért 27-es volt ott az előbb, értitek? Tehát, hogy ilyen... What the fuck? No, semmi baj. Megyünk, beszélünk Kéttel, mert az a feladatunk, hogy Kéttel beszélgessünk Debórával kapcsolatban. Ennyit a mellékküldetésekről. Közben Máté nagyon szépen köszi a 27-est, ha már 27, meg 27 óránk van a játékban. Köszi a támogatást. Én iszok egyet. Pörögjenek a hype-ok. Máténak köszi a támogatást még egyszer. Na, hol van a Kate? Ott a Kate. Szervusz, Kate. Most meg kell, hogy szólítsanak. Nem hagylak békibe. A segítségedre van szükségünk. I'm trying to track someone down, and I was hoping you could help me. I'm busy. Find them yourself. Milyen I'm kedves. not asking you to do anything. Milyen I kedves. just need information. Legalább fröccs, de ahogy is. I may have some to share Tell. in return. So, I found your name in an old letter. It was addressed to someone by the name of Grace. It was written... Ja, tényleg, hogyha emlékeztek, akkor megtaláltunk egy levelet, amin Deborah a lányának, vagy valami egy bizonyos Grace-nek írt, és Kate is meg volt említve, vagy hogy volt? You just can't leave a scab unpicked, can you?
especially if it's not your own. Deborah wrote of a cabin in the woods. Could this Grace person have found it? I don't know. It was all a very long time ago. I had forgotten her. Did Grace ask you for help? No. Grace Pennington vanished. No one ever saw her again. Grace Pennington? As in Captain Saul Pennington? Hogy mi van? Grace Pennington. Pennington had a daughter, and you knew her. I knew her, but not well. Deborah had her in the school and spoke of her from time to time. Shy as a porcupine and twice as prickly, as I recall. Deborah wrote the letter in February 1688. When did Grace disappear? Months later, Pennington accused Deborah of being a witch. In my recollection, that moment overshadows all others. Ja. Could Grace have survived alone? Hogy nézett ki? What did Grace look like? I remember her thin and boyish, encumbered by dresses she hated to wear. That sounds like Seeker. Én mondtam. Does the name Seeker mean anything to you? It sounds less a name than a calling, but neither mean anything to me. We done? One more question. Még egy kérdés. Did the school teacher keep a cabin in the woods? Deborah spent much time walking the woods, trying to understand New Eden, she said. Now that you mention it, I remember a snowstorm. She spent 3 days in a hut not far from here. Aha. Southeast, across the drawbridge, along the path towards the mine. If it's still there. Köszi az infót. Szóval... Goodbye to you, Huntress. I look forward to seeing things improve, that you're in charge. Ha minden Very igaz, well, és Mr. jó a tipp, McWraith. akkor a Seeker, a ferdjét hajú csaj, aki megmentett minket, az Penningtonnak a lánya. Holy moly! Hát ez egy nem várt fordulat részemről, hogy a Pennington lesz a fater. Azt tippeltem, hogy Debra az anyja, de akkor nem Debra az anyja, vagy hát nem tudjuk, hogy az anyja. De hogy a Debra írt neki, mert ő volt a school teacher, és ott tanult a csaj is. Jó. Opcionális feladat, hogy beszéljünk Penningtonnal, a jányáról. Pihenünk egyen. Akkor feltöltődik a hop. A minden is. Jó, közben Ata egy kicsit észhez tért, vagy hogy mondjam, megnyugodott, vagy legalábbis most jelen pillanatban. Ugye a tegnapi adás végén eléggé, hát hogy is mondjam, agresszívvá vált, vagy ilyen lekezelővé, vagy nem is tudom, hogy fogalmazzak. Minden esetre ide kell majd mennünk, de előtte azért ennyi opcionálist engedjünk meg önmagunknak még, ha már ennyi időt adtunk a videójátéknak. Zabos volt picit, igen, tüzes volt. Hát, a zabos az egy jó megfelelő kifejezésre. Szóval jövünk Penningtonnal beszélni, hogy hé haver, kitől van a jányod, és miért nem beszéltél eddig róla? Folk look well. Maybe they'll settle here. Nos, Pennington. Hello. Are you still here? Oh, why, you're welcome. It's an honor to help Neked you is out hello. if that's necessary. Spare me your humour, soldier. Na, akkor figyelj ide. What do you know of a young woman named Grace? I don't know where you heard that name, Banisher, but you should not say it again. It's important, else I wouldn't ask. I owe you, Banisher, and I believe your word is good, but I cannot help you. I read the name on a letter. It was a very interesting missive. Seems you are at fault. She hated you. According to this letter, what happened to Grace was entirely your fault. No, the fault was hers. She was stubborn. The letter told quite the tale. I'd like to hear your side of it.
I have heard tell, sir, of the contumacious Scots, and I did not hear wrong. For you are indeed relentlessly, perversely, bloody-mindedly obstinate. Why the mystery? A stubborn and difficult child. Always quick to disobey. Especially when the orders were mine. Never understood her antagonism or hostility. A sheer bloody-minded antipathy. She didn't get it from her mother. Now I have no daughter, and it is all the better for all concerned. Ki volt az anyja? The letter was clear. You're to blame for what happened to her. She has no one to blame but herself. I tried to prevent it. She would not listen. I hurt her. That, sir, is laughable. I worked hard to make up for her mistakes, so she would not pay the price for them. Whatever you did seems to have made things worse. I stood firm. That, sir, is what must be done, and that, sir, is what I do. I stand firm. De mi történt? Want to tell me what happened? If you must know it, I sent her away. I exiled her. Ki? Why? Ki tagadta? Why would you do that? She left me with no choice. I caught her in an act of sin. I caught her reading, studying. Witchcraft, sir. I caught her studying witchcraft. There was a book. I don't know where it came from, and damned if I could get rid of it, but she would not put it down. Not even after I forbade it. Now, why does Lammy Haskell suddenly spring to mind? And Deborah, too. Though Deborah was innocent, you accused her of witchcraft. Do you deny it? Deny it? I claim it. By law, she was no witch. But neither was she innocent. She was poison. A ruiner of children. She corrupted my grace. I am a much changed man with the intervening years. Looking back, with the benefit of experience, I was entirely right and would not change a thing. If I came to learn your daughter survived, if I knew where she was... No, I'd have nothing to say to her. For me and all who know me, Grace Pennington is long dead. You wanted answers. Now you have them. And there are no more. Nem éltem volna abban a korban, azért kitagadnak, mert olvasok, tanulok. Hát nem az olvasással volt kimondottan a probléma, hanem inkább azzal, hogy witchcraftot olvasott, tehát boszorkányságot tanult. Arról olvasott, és hát azt nem lehet. Azt nem lehet. Olyat itt nem lehet. Itt nem. Szerintem az lett volna a megoldás, hogyha azt a könyvet fogják, és befóliázzák. Bocsánat. Ups. No, nem kellemetlen, de beszéljünk róla. Igen, mit kell most csinálnom? Nem maradtam menni. Várj, ez mi ez az activity? Lemaradtam ilyen activity-kről. Milyen activity van ott? Nem akarok activity-t, adjál! Hova kell menni? Ja, oda kell menni. Nem csak hirtelen azt hittem, a izével kell beszélnünk, a Lemivel, de nem. Jó. Akkor vissza, és irány megkeresni a kabint az erdőbe. The cabin in the woods. Innen fogunk oda menni. Yes. Bocsánat, elnézést, tudom, hogy nem szoktunk ilyen témákat boncolgatni itt a streamben, de ez most így eléggé párhuzamba hozható volt körülbelül. No, keressük a kabintot az erdőbe. Melyik úton induljunk el?
Igen, ez adta magát, így is lehet fogalmazni. Erre? Igen. Igen, erre. Azaz, kovácsolj el, és akkor itt megyünk ki, ha minden igaz. Nagy futásokban vagyok. Lootoljon az, akinek most már meguntam. Most már én is meguntam. Hát ez már a vég. Ez már a vég. Leeresztették a hidat. Aha. Na, jó napot kívánok. Jöttem. Vagyok én itt. A streamer. Átcsusszanok, becsusszanok. Hopp. Na, jó napot. Azt mondja, hogy itt gonosz hangok vannak. Ó, hogy a kutyafáját, ugye? Nagyon jó, közben lövöldöznek, az mindig nagyon jó. Jó, jött még egy adag kutya. Szervusz. Hogy meg vagyunk. És akkor erre tovább. Igen, ez adta magát. Ja. Jump! Symbols. The hut may be near. Hát a harckezdő kürtől mindig a Northman jut eszembe. Az micsoda? Valami sorozat? A vikingek, na az nagyon jó sorozat még. A North emberi. Mágiát érzékelünk. Inspector Patronum. Itt volt egy felkarcolásos film, az északi, azt hiszem ez volt a magyar címe. Jaj, tudom, a izével, a Graxonnal, aki a... mondjad már, a True Bloodból a csávó. Nem a Bill, hanem a másik. A Szöszi. Nem fog eszembe jutni a skandináv csávó. Hát a izének a fia, aki a Baront játsza a Dűne 2-be. Martin, ez igen. Skarsgård, azaz. Skarsgård. I should take over. True Blood, a gagyi vámpír naplók, szív vissza. Cheers, szív vissza. De amúgy nem az eleje, amúgy az nagyon jó volt az elején, a True Blood, én nagyon szerettem, meg én végignéztem az egész sorozatot. De azt kicsit túl, Erik. Talán igen, Panka, tényleg Erik volt. Erik. Hát Erik a viking, Erik a vámpír, hát ez az Erik név vele maradtam. Azt hiszem. Amúgy Alexander Skarsgård a neve, így van. Mert hát skandináv csávóban meg egy van, ugye? Hát azaz konkrétabban 2 legalább. Mert ugye tudjuk, hogy van a faterja, meg ő. Várjatok, mert valahogy onnan jön itt a húzat. Onnan jön a húzat, intézem. A Tarzanban is volt. Hát igen, ő volt a Tarzan. Na nézd meg, ez meg itt kiemelkedik. Mint én a magyar Twitch-en. Bocsánat, ez sajnos nem igaz. Bár jó volna. Hű! Hogy jutnak eszembe ilyen teljesen indokolatlan és hülye hasonlatok? Ez hogy sikerült?
Away with you! Köszi, Molly. Fáradt vagy, fogjuk rá. Így. Mikkelsen nem skandináv? Jó, hát Dán, de az se német, se nem skandináv. Mikkelsen. Őt is csípjük. Na, ide kell jönnöm? Itt van Das Cabin. Erre felé. Ez nem a kabin. Fixen nem kabin. Nem tudom, az mi volt, de lelőttem. Mi több? Ezt is lelőttem. Téged kihívva. 26-os szín! Ez a játék, ez meghűlt, gyerekek. Sokat látok, ja nem? Ready and waiting. Jó, elmondhatjuk, hogy valószínűleg nem erre kell jönni. Most kedvem lett újra nézni a True Bloodot. Nekem még csomó mindenhez lenne kedvem, de időm nincs. Különben is új rész van a Shogunból. Ez a kabin? Ezt kerestük? Vagy nem? Én sem azt mondom, hogy időm is van rá. Jó, oké. Megértem. Ez a játék. Nem lehet véletlen. Could Grace be Seeker? Grace a Seeker. Seeker az Grace. Einhorn férfi! Másik film, bocsi. Dusty. Seeker hasn't been here for a long time. Az a szomszéd vagy a zene? Jó napot kívánok! Van itthon valaki? Nem úgy tűnik. Fine wardrobe for a youngster. They're rags. And they won't help us find her. Aye. Itt van egy térkép. Deborah knew about this place. Focus on the matter at hand, Red. I am. And the greatness of the shadow is found not only in magic but also in the world beyond. Thanks to this as yet unsuspected power, the darkness becomes an ally, a protective arm that cradles and protects us, allowing a perfect illusion to the untrained eye. I'm almost successful. The ritual of dissimulation is not complete enough, but I must be
able to perform it my own way. Not surprising coming from a demonology book. They have been always they have always been for maybe I should got to thank him after he took a big risk in copying this ritual. More demonology. Csak nem a Unusual for a Lemmy. witch. These two schools of magic don't usually see eye to eye. Perhaps Lammy could help us with the spell. Durva lenne, ha így csattogna a szomszéd. Meséljek az előző lakásról, hogy ott mi volt? Inkább nem. Mistress, mármint, hogy Deborah. May this letter find you, I hope your, thanks to you, no. I hope this letter will find you safe and healthy. I did find a hut, but I'm not staying. I can at least be myself, studying all the things I love. How can anyone be scared of magic? Isn't it the wonderful thing? I found a safer place hidden away, a place where I could learn safely and invisibly to all. Your student. Quite the Érdekes, fall from érdekes. grace. That's not funny, and neither is this. Aye, fair enough. Légy szíves, meséljek a izére. De hát, elmanyó, szerintem te már követsz azóta, hogy tudd, hogy vagy emlékezz arra, hogy mik voltak ott az előző lakásnál. A falverés, zene, hangos zene, hangos tapsolások. Nyögéses tapsolások volt. Na, ja, fejezzétek be. Ezt a csavart nem láttam jönni a boszorkányról, azt hittem, hogy csak egy mellékszereplő. Hát kiderül, hogy nem. Vagy hát legalábbis nem annyira mellékszereplő, Here, hogy I found something. talált valamit, ha te mindjárt visszanézünk oda. Tapsolás itt is van, múltkor agyaltam pont, hogy már rég hallottam. Kiderült, hogy terhes a csaj. Na, az szép, gratulálunk, és jó egészséget és sok boldogságot kívánunk a szomszédnak. Mit találtál? Investigate the cabin. Hát Antel. Hát onnan gyűjtem. Üdv mindenkinek. Ja, hogy itt... Aha. Seeker drew this. Frozen. Now we know. She's in the mountains. There's a ritual of dissimulation, Az. and we need the catalyst. Frozen valami. Kell egy katalist. What kind of catalyst are you talking about? Same circle as the one on the entrance. The circle powers the door, but I don't know the symbol. I don't know it, but I think Lammy might. We did well to come here. Okay. Now we know where Lemmyhez she's kell hiding. mennünk. Soon we'll be able to use the pond. All we need is the key to the dissimulation spell, and Lammy Haskell will help us with that. Aye, sure. Oké. Akkor most visszamegyünk a tábortűzhöz, hogy elutazzunk a Harrowsba, hogy beszélgessünk Lemmyvel, aki el tudja nekünk mondani, hogy miféle rituálé történt itt, annak érdekében, hogy persze, menjünk le. Mi baj lehet? Láda! Bocsánat. A másik szomszéd ellen eljárás van, mert meghalt az apja és nem segített neki életbe maradni, plusz mivel nem teljesen normális igazságügyi elme Dokihoz jár, hogy beszámítható-e. Csirci, én költöznék. Én
Én nem tudom, mennyire hiszel a jelekbe. De, tehát, hogy azért ez erősen gyanús. Hogy egy nagy sikerű filmet idézzek, és egy rendkívül bölcs mágust. Run, you fools! Na. Arra megyünk, azt hiszem. Nem arra megyünk. Arra is bettük a falnak, az se jó. A lakáshitel elég nagy jel. Mármint arra, hogy maradj. De azt tovább lehet vinni, nem? Az nem olyan, mint az hogy átszállítható, vagy mit tudjam én. Nem értek hozzá, nem tudom. Ja, értelek. Out with it. Now what I say is worth listening to. Only when it doesn't slow us down. You're in an awful hurry. It's as if you can't wait to leave. It's not like that. It's complicated. Aye, all right. I believe you. I believe you. Ott van egy barlang. Na várjál, de a barlanggal át tudok jönni teljesen? Ja, de ez nem az a terület, hülye. Akkor itt kell elcsattannunk balra, arra, és akkor vissza, és úgy tudunk utazni. Akkor örülhetek, hogy nálam csak az intenzív tapsolás megy időnként. De gyerekek, milyen... Tehát, egyrészt mostanában, tehát hogy nem mostanában, de hogy milyen, egyre több ilyen sztorit hallok, hogy ilyeneket áthallani a szomszédoktól. Tehát, hogy most a régi építésűeknél azt mondom, hogy oké, az új építésűeknél meg kihagyják az anyagot, azt panel. Aha. De most komolyan új építésűeknél meg kihagyják az anyagot, azt azért olyan vékony, papírvékony a fal, azt mindent hallani. Konkrétan hallani, ahogy nézi a híradót, az befög meg fingik közben. Amúgy nekem akkor, hogy mondjam, finoman van egy szerencsém van, mert itt most, ahol most vagyok, itt semmit nem hallani. Nagyon ritkán lehet a szomszédtól, amikor ilyen összejövetel van, de nyilván ez tök érthető, hogy kicsit hangosabbak hallani. Nagyon ritkán van itt ilyen fúrás faragás, de hát meg az, hogy a negyediken a penthouse-nál mindig valamit átalakítanak. Azt akkor gondolom most megint új konyhabútor, vagy nem tudom mi az Isten csinálnak amúgy minden évben, de hogy így az megy néha, de amúgy tartják azt, hogy 6-ig. Tehát 6 után már csönd és takarodó, szóval itt tök oké. Potosi fa, nagyon szépen köszönöm a 29-et. Köszi a támogatást. Hogy vagy, mi újság? Mesélj egy kicsit. Én köszönöm szépen a támogatásokat, meg mindent is. Ja, hogy nálad penthouse, nálunk a galambok vannak a negyedik felett csak. Hát én a harmadikon vagyok, a negyediken meg a jó megy kategória van. Jó, pihenhetünk egyet, hogy feltöltődjön a cucc, az nem hülyeség, nyomjunk egy olyan. Jó, köszönöm szépen, épp megérdemelt pihenést, töltjük a párommal. Helyes, jó pihenést, pattogatott kukoricát és valamilyen üdítőt tudok ajánlani. Vagy egy pizzát. A pizza mindig jó ötlet. Van egy közös szellőző akna, elszívó akna, azon lefelhallatszik minden. De mi a szellőző aknánál csinálják a tapsolást, azt... Jézusom, miért nem mennek a hálóba? Na, nagyon érdekes témára fordult itt a dolog. Azt mondja, hogy jövünk ide-vissza a Harrows-ba. Édes Istenem. Közben Roli, na szépen köszi a 8. hónapot. Gyerekek, itt ilyen hype train közeli állapotok vannak. Pizza, azt egyből mi? Azt mindenki egyből pizza. Mert a háló a gyerekszoba közvetlen szomszédságában van, a füröt meg 4 fal választja el tőle. Aha.
Aszkom. Na jó van, hát akkor mindent értek. Roli, még egyszer nagyon-nagyon szépen köszi a támogatást. Mi az az imót? Várjál már. Azt a mindenit. Azaz. Nem tudtam hirtelen elolvasni, nem láttam rendesen. Na, Lemit keressük. Az én koromban ilyet komolyan. De hányszor halkítsam le ezt, ez a hülye Twitch-es izé nem jól működik. Nagyon szépen köszönöm, Norbia. Jézus. Ott a vonat. Csúcsú! Arra, gyerünk, let's go. Na, vonat, úgy, elindult. Köszönöm szépen az 1000-es cheert, és abban a pillanatban már level 2-nak már hát Norbi kiszakította a csírzsákot, és megindult. Bolli nagyon szépen köszi a csírt, Puder tükörtánc szintén. No, menjen akkor! Let's go! Na most az van, hogy nem erre kell menni, hanem a másik irányba, kedves Martin. A fönt lévő iránytű esetleg segítségedre lehet, hogyha esetleg olyan hülye vagy, hogy nem emlékszel. Hát itt még nem tettünk rendet a népek között, hogy megnyugodjék a környék. Lemmy? Itt van a Lemmy? As individuals, Na most ez egy activity vagy a izé? better. Banishers, Hello? you are a sight for sore eyes. And I do admit my Szia, eyes cheers, are jó sore. utát! És szép estét, hello, Or hello. are you the Honorable Mr. Haskell now? Are we interrupting? Yes, you are. But your interruption is the latest of many. Things are not Szia, Mermárd. going well. TPS vagy RPG ez a játék? Hát TPS. Ez egy story game igazából, én annak mondanám, egy story játéké, ahol nyomozni kell, meg egy picit harcolsz közben. Nem egy olyan nagyon jó a fight része, de a sztorik megérik, főleg, hogyha az angol jó megy, akkor tudom ajánlani. PC-n amúgy azt hiszem valamilyen magyarítás van, nem tudom mennyire jó vagy nem jó, de amúgy összességében egy erős közepes a játék, főleg a sztoria nagyon-nagyon klassz, meg amúgy az art style az rendben van. Úgyhogy ja, egy ilyen kicsit fejleszted a cuccaidat, hátul nézetes, tehát third person, nem TPS, bocsánat, vagy hogy mondjam. Így. Nem tudom, ez így jó válasz volt. De közben Luna, nagyon szépen köszi a cheert neked is. Na várjatok, mind dolgozik most ez az activity? A voice acting zseniális, így van. What are you working on? Az nagyon jó. I, to my horror, am working on a speech. Egy beszéden dolgozik. Well, it's terrible. I don't even know where to start. Hát Lemmy, drága barátom, mondok még valamit, ami terrible. Azaz a bajusz ott a orrod alatt, fiam. Az konkrétan az a kategória, amit ugye beszod az ajtót és leviszi a húzat. Tehát, hogy ezt már kell kezdeni, tehát hogy már nem néz ki jól, nem pasisos. Tessék megborotválkozni. Jó? Aztán majd, ha normál szőr kerül az arcodra, akkor újra lehet tárgyalni, a férfiasságot erősítendő, de ezt nem. Tehát ez a kamasz bajusz, ez nem oké. Puder tükörtánc, nagyon szépen köszönöm. A Lunának ajándékozottat, itt ilyen level 2 lassan megvan Hype Trainbe. Én meg a megbocsájtásról beszélj, azt mondom neki. Ja, igen, és amúgy nagyon fontos, hogy a döntéseit befolyásolják a sztorit. Azt kihagytuk. Mermartnak ajándékozott szubbal Kinder. Nagyon szépen köszi a támogatást. Nothing's going on here. Not really. All right. Folk despair. They've lost trust in my father. They finished the meeting house, but... Csodálkozol? Well, people talk and foolish people Fatárja shout. megköpenyek forgató volt In szintén. their wisdom, Hataloméhes the flock decided politikus. that we were heretics. Peter! They took down the wards, burned our books, and then set fire to our house. Félnek.
They're afraid. Köszi Péter neked is a csírt. Atya világ. No, it was inevitable. Szia If Kinder, anything, hello, I hello. blame myself for failing to see it coming. 007. Without the wards, the situation worsens, and folk blame my father. Would they be wrong? Bűveltek, távanyul, köszi a csírt. Once more, and we need the services of a Banisher. Or two. If you can bring people peace, I doubt they'll be grateful. But I shall. Jó. Ki rendelte el a könyv felgyújtást? Who ordered the books burned? I don't know. Does it matter? Hát It was azért, chaos. ugye I brought erről my láttunk father to safety out of their sight. When I came back the ilyen next day, elmesélést it was like Charles-tól, nothing had happened. hogy mi történt itt azután, hogy mi tettük a dolgunkat. All my ghosts' wards were destroyed. No one said a word. Funny thing is, they did not find the books I'd already borrowed from my father's shelves. If they had, I'd now be dead. Elpusztították a Ghost Wardokat, ami a város szerte mindenhol volt, ha emlékeztek, azért nem tudtuk Antát megidézni, vagy ő vele lenni, vagy hogy mondjam. Na, és felismered-e ezt a papírót? We found a page ripped from a book. Yeah, do you recognize it? Let me see. Is this from the Trismegistus riddles? Yes, it seems to be. Why would you bring me one mildewed page from an amusing but harmless little book? Why would you fail to disclose that you'd given another ritual to another friend? It was a long time ago. I said after Caleb I'd distribute no more rituals, and that's what I've done. Not done. We know. But we're looking Ez for még Grace előrébb Pennington volt. now, and we were hoping you'd help us find her. Who? Really, boy? Oh, I'm sorry, Mistress Antea. You said Grace's name, and it is my reflex to protect her. Mikor látta utoljára Grace-t? A When was the klinikán. last time you saw Grace Pennington? It had to be a few days after I brought her the cloaking ritual. When I returned to visit, the hut had disappeared. Which makes sense now that I think of it. That's it? Jaj, az még megy az a You've never sorozat? again Vagy mi tried van to find your azzal? best friend, your only friend. Jaj, Well, you see, some weeks later, the first whispers of witchcraft started to fly about town. I kept my head down, and Grace was better off out of it. I was right. And I'm glad she escaped. Strange to think of her again after so long. Ever heard of someone named Seeker? Seeker? No. Sounds like a title, like my true pursuer. This Seeker. Is she Grace? Is she alive? Do you know where she is? nem tudjuk. We think she's Grace. We hope she's still alive. We're trying to find her. Épp hogy We think próbáljuk she's hidden megtalálni. herself away behind your dissimulation spell. Then you'll need to unravel it. Shouldn't be too difficult once you're armed with the salient facts. Hogy működik ez a rituálé, barátom? How does the ritual work? Jó, nem vagyunk barátok, It még creates visszavontam. illusions so effective that they deceive even the keenest eye. Nagyon jó. There are more effective cloaking spells, but the Trismegistus riddles do have a simple elegance. The short version, please, ending with how we break it. Yes, of course. A To lényegre achieve magyarul. that, all you need is the caster's full name and the symbol used to make fast the illusion. Grace Pennington and a triangle Közben pointing nagyon szépen downwards. köszi a hype-onatozást Okay. mindenkinek. Now all you need is a Köszi, simple köszi a counterspell from the same támogatást, book. cunamit. Oh my. What now? Csú-csú. I'm afraid I left my copy in the Araloo. In the void. That's just great. Just great. Remek, vissza kell Yes, mennünk a but in my Voidba defense, megtalálni. Once you've retrieved the book, dispelling Grace's illusion will be like a walk in the park, comparatively speaking. Jó, köszi az infókat, Lemi. Thank you for your help. Could you tell Visszamehetsz Grace that
a könyveidhez. I'm still her friend. A Playboyt hátul meg tessék eltenni. Once we found her, we'll be Ezek a glad to tell her. fiatalok. Ja, amúgy meg Enter the Void to find the book. Aha. Kiraboljuk őnek itt a izét, meg amúgy van valami activity őneki, ami lezárna itt küldetést. Azt nézzük meg, hogy az mi az, meg hova vezet az. Opcionális, beszéljünk, governor. Ide jött a governor. Mármint, hogy jaj. Igen. Azt mondja, hogy hunting cases. Looking for hauntings in the Heroes opcionális, beszéljünk a governorrel. Jó. És hova kell mennünk? Itt kell átmennünk a Voidba? Aha. Az jó, akkor az azért jó, mert útba esik jövetmenet, mint a takarékszövetkezet, ugye? Tehát ki kell mennünk a bejáraton, eljövünk ide, beszélünk a governorrel, investigate the noise. Ott van valami hangzavar is arra felé. Új, azért itt van mit csinálni. Mondjuk azt mondtam, hogy már nem mellékküldizünk. Hú, az mennyire rohadt jól néz ki még mindig az a kép ott hátul. More work to do. The tension here helps no one, especially not us. I wonder if ghosts still linger. Jaj, no. Azt mondja, hogy words have power. The right speech at the right moment can change the world. I heard, General. Go on then. Talk to me. Don't hold back. I haunt you as a ghost, and you act as though that's normal. I'm dead, and I'm not all right. I'm not all right at all, but you pretend not to see it. That makes me angry. And it makes me sad. I never wanted that. I know, but it still felt that way. most csak ezt a beszélgetést inkább megvártam. Ezt kellene itt megvizsgálnom? Ja nem, az oda mutat. Teljes túloldal. This will be where they had the wee bonfire. Haskell had a lucky escape. Azt hallottuk? Jó napot kívánok! Hallowed be thy name, Marcy, our beloved angel, heaven sent. I'm busy. What do you want? God has returned us to the light, and we have downed the golden calf and burned other less figurative heretical icons. Our false prophet governor hides from the light of God's fury. He can't hide forever. Don't take this the wrong way, but what the hell are you talking about? I know it now. We have burned it all. Our meeting house is gone, yet the curse remains. The governor is the source. I know it. You're canny, Hugh Bachelor, I'll give you that. There's no fooling you. The light of our Lord is with me. Szia, Mikey. It shines in his eyes while he talks through his behind. Na most erről az angyalról beszélj csak nekem Tell me kicsit. about this angel. How did you meet? The angel is my sister, and she bears the mark of the Lord. Marcy wandered in the wilderness for many days and nights, and then one day she returned to lead her people to salvation. He's haunted by a ghost, but thinks she's an angel. I hope you're taking note, Red McWraith. Ez jó volt, Antel. Mesélj még a I'm tesódról. sorry you lost your sister.
and I'm glad you got her back. Tell me about her. Do you believe in miracles, Mr. McRae? Nem igazán. I believe in the supernatural, and I believe in the extraordinary, so... Aye, I believe in miracles. I didn't believe in Láttátok angels. a Palinak a kezét? If you are blessed enough to meet my sister, then you'll change your mind. I'd like that. Where can I find her? Neki. Near the old mill, hidden at the end of Long Beach, is a cave. Our sacred place. She will be there. They never could find her body. But she is still there. Sosem találták meg a testét. I must take my leave of you, sir. Egyszerűen remek. God keep you, for I shall not. Szóval, hogyha megnézitek ott az egyik keze. Aki esetleg még nem látta, ajánlom a Stigmata című filmet, vagy mi volt a címe. Nagyon jó film. Itt azért kicsit olvasgatunk meg, megnézzük, hogy mi van. Plusz információk. Itt lehetett lemenni, jó? Oké. Na, azt mondja, hogy... Várjál már, itt van egy kettes ajtó. Zárva van. This is locked from the inside. Miért van az bezárva? Mit rejtegetsz ott? Ez egy történelmi primer. Looks new. Ott a tesója amúgy. Gondolom én. Szia Androx, hello, hello. Na, szóval ott volt középen egy kis... If Q puts his faith in his sister's ghost, he's a fool. Hát, válaszokat Looking keres. to his faith to give him answers. But he's looking in the wrong place. Az a film címe? Most már kíváncsi vagyok. Jól emlékszem, hogy Stigmata, vagy mi volt a film címe? Ja, 99-es film. Azaz. Hú, de rég láttam. Az amúgy egy jó film szerintem. Melyikre gondolsz? Hát a Stigmatára az a címe. 1999-es film. Azt mondja, hogy itt van az öreg, akivel beszélnünk kell. Ott van az a barlang, a Lucy akármi, hunting case, és ja nem, az ez. Reach the old mill, itt meg de milyen old? Hát ott voltam már az old millnél. Jó, akkor ide jövünk először azzal beszélni, legalább még egy valamit lezárunk. Úgyhogy ja, az sem most volt már 99. Na is mondd. Egyrészt skippeltük ezt a 2000-be világ végét, tehát hogy nyomor. Másrésztről meg, hát igen, tehát hogy... Atyaig. Én akkor születtem, csókolom már, mely 99-ben vagy 2000-ben? Raugrási. Igen. És akkor ebben az épületben lesz az öreg? 99-ben? Nice. Az a durva, hogy utána is születtek gyerekek állítólag. Vagy ezt szokták mondani, nem? Hogy 2000 után is születtek. Most azt mondják, hogy 2029-ben lesz világvége. Várjál, nem jó, én akkor nem érek rá. Be van konkrétan táblázva már az évem, ne haragudj. Hát jön a következő God of War, és játszanom kell vele. Hát nem mi az. Ez... Bocs. Na itt van az öreg. Na hello.
Back to admire your handiwork, are you? I would if the work were done, but I still have a curse to lift, Governor. Don't call me that. I'm an ordinary man now. A humble settler. Nagyon humble vagy. When we arrived in New Eden, you told us the curse was demonic and came from the abyss. Would you care to discuss the true nature of the nightmare? No, I do not. Not now, not ever. The nightmare is no demon. It's the extremely powerful ghost of a woman who was terribly wronged. You're wrong, you ass. Ghost, demon, nightmare, it's all devilry. And it will destroy us. You're wrong. The devil would be better than this. Have you noticed that since the nightmare lost her influence here, the hauntings have increased? Your point is? Ghosts are a human problem. A haunting means someone has done something they shouldn't, something malicious or stupid. Your devilry grows in the hearts of women and men. Yes. On that, I very nearly agree. Okay. I thank you for your time. I have little else. Aha. Jó, ezeket már megnézegettük itt, úgyhogy mehetünk tovább. Jó. Ez itt pipa. Tudunk visszajönni ide. Kimegyünk itt. Elmegyünk abba az irányba. Yes. Jó, nézzem, ebbe tervezzük meg az útvonalat GPS módjára. Jó GPS módjára. Bakker. Long story short, ide kell jönnünk. Most mehetünk északról, meg mehetünk délről. Hát akkor már menjünk északról. Jó, átmegyünk itt, eljövünk ide, feljövünk ide, ott mentünk egyet, eljövünk erre, mert itt nincsen. Hát mondjuk oda, ez bent van? Nem, ez fönt van. Aha, akkor viszont visszajöjjünk ide. És akkor gyors utazásos. Hát, hogy az a legegyszerűbb. Let's go! Spuri! Azt mondja, hogy sikeresen összepárosítottam az új Xbox Series kontrollert a One XL, 4 év után adta meg magát az OG kontroller. Wow, az jó sokáig bírta. Én a Xbox kontrollerből fogyasztottam már el szerintem itt. Mióta megy a stream. Mármint, hogy nem mint a streamelések. Tehát az elmúlt pár év alatt. Bár most kétséges, hogy ez mennyire adta meg magát. Nem, jól bírják amúgy. Nyilván nem kell földhöz vágni tiszta erőből, az baromi sokat segít a túlélésben. Jaj. Talán amúgy egyetlen PS5 kontrolleremmel volt olyan, hogy egy picit driftel, de az ugye amikor tavaly volt a PS-es story para, akkor az megoldódott, meg kicserélték. Na várjál, go to the beach. I'm coming. Strandra megyünk, gyerekek, irány a strand. Oh, siblings. Feeling guilty about Naomi Day and Temi? On principle, I refuse to feel guilty. Yes, I feel guilty. I should have made the journey. I should have gone to see them. Time flies. And oh, how it has flown. Röpül az idő, és bizony elrepült. Szia Zsoltika, hello hello, nálad az F1.23 megy, az most benne van a izébe. PS Plus-os claimelhető játékokban, ha jól emlékszem.
De jó játékot hozzá. Hajrá világbajnokságon. A Forza Ferrari. Vagy mint hogy hajrá Aston Martin. Meg a McLaren. Egyértelmű. Igen. Doesn't this ocean air just make you want to sail the open seas? I've always wondered where your love of boats came from. I definitely was a pirate in a previous life. Janus. 5-ös lottó. Ugrálsz! Az anyád úristen. They never learn, do they? De miért védekezel? Piss off! Stop that spectre before it possesses the corpse. Melyikről beszél? Ja. Az Isten verése. I mess with us. Győzelem. Izgalmasabb a játék, mint a valódi. Hát na mondjuk igen, az mondjuk attól nem olyan nehéz izgalmasabbat nyomni. Ahogy Maxi fiú alszik most éppen az első helyen. A kocsiban. Na lássuk, mi van itt papírra. My sweet Ethlyn. Valami más, nincs. Look for the cave entrance. Jó. Azt hittem, hogy az lesz az, ahol az előbb voltunk. Egy titkos barlangos van valahol. Meg itt amúgy itt van egy tábortűzre lehetőség. Azt mondja, hogy erre? Ja. Shelter, if you need a fire to warm you up. Shelter. Szia, Auruin. Hello, hello. Jó, én is ráfújtam, csak hogy fixen begyulladjon. Ja. Wards. I'm going to need a hand here. Hát rajta vagyok, Antea. Nem látom, hogy hol van a... Ez egy rakomány leíró. Gondolom itt van mellettem, csak nem tudom. Ja, ez meg ilyen felrobbantós. Nem, tévedés. Megvan. No more wards. Thank you. Hey! Wasn't I always? Én így közlekedek.
Jó, na visszajövünk erre felé, de szerintem nem erre kellett volna jönnöm. Mert most átjöttem olyan helyre, ahova nem akarok átjönni, mert a kévet kell megtalálni. Ott még valami izé van. Jó, de nem megyünk, az már most már nem érdekel minket. Na, az egész jól néz ki. What is lurking here? Valami Time van. to work, Banisher. Hát mondjuk én azt most... Aha. Mégiscsak látom. Zudj. Pénz, amit nem költünk el. Igen, és akkor vissza oda, arra a területre. Ugye nem spónolja újra azokat, mert rosszul leszek. Ott fönt esetleg? Egy titkos bejáratot keresünk egy titkos barlangba ezen a titkos helyen. Olyan titkos, hogy rémtitkos. Lehet, hogyha erre feljövünk, ott fönt a sarokban van. The veil here is as thin as in the cave where you found me. The same lonely feeling presses down. Aha! Na ez... Hát, na most... Relatív, hogy ez mennyire titkos, de itt van a titkos barlang bejárata. Something's written here. I'll wait for you. Az nem a Celine Dion szám, vagy... Ja, nem, az összekeverem. I'm just Ken. Nem volt elég tegnap? Please. Listen to me? Vagy mi akar lenni az? Return to me. Something's written here. I believe it's from Marcy. Marcy! I am warded. I cannot. Jó, mindjárt. Ez pont nem az. Valahol van Várd. Gondolom a másik irányba, ha elmegyünk, akkor onnan tudjuk majd kilőni. Beware. Wards. Oké. Értettem. I think a way to pass could be near. Ez mind nagyon szép és nagyon jó, csak nem látom a wardot. Mert vak vagyok. Nem az loot. Vaksi a pali. Fixem vaksi a pali. Nektek meg kellett ide jönni, ugye? Marcin left. Too soft. Get in his face. Try this on for size. Na, azt mondja, hogy... Igen. Arise into thy resting place. We don't have the same definition of a resting place. Now, my God, let I beseech thee, thine eyes be open and let thine ears be attent unto the prayer that is made in this place. Hát ezt a csávó I csinálta. sense the fragment of a ghost's voice. Aha. Itt. I've brought stew. 'Tis your favourite. Bread and water, too. Oh, it smells so very good. Thank you. I'm sad to disappoint, but I am fasting. As did our Lord Jesus Christ himself. Truly, you and he walk the same path. I'm so very proud of you. Hugh Batchelor let his sister starve herself.
He's convinced that she was chosen by God. Does she believe it too? Mm-hmm. Let's look for Marcy. She can't have gone far. What is lurking here? Time to work, Banisher. Egy láda. Amúgy ez mellékküldetés, amit csinálunk, szóval ennyit arról, hogy nem csinálunk mellékküldetést. Through me, your fate will be restored. De jó. I will be your beacon in the darkness. Hál' Istennek. Szia, Anakron. Hello. Oké. Nem tudtam, még mindig azt a wardot nem láttam meg, ami ott, amit ki akartam lőni eredetileg, vagy meg akartam találni. This is old. It must predate the Banishers. Early settlers, natives. Na, azt mondja, hogy 1, 2. A harmadik is ott van. És hol a mag? Vacsora ügyi okokból azt mondja. Hello. Hát, kellemes vacsorát annak, aki most tartja, ugye? Az mi volt, játék? Meghúztam a ravasztot. Na jó. Stay down. Stay down. Aye, aye, Captain. Captain. Na várjunk, akkor. Jó, hát itt van a pont, az pont jó. És akkor itt nem tudok tovább menni. Mert hogy itt van az izé, amit meg kell izé. Ja, csak fel kell robbantani előle az izét. Let me. Jó, itt van az egyik. Ott van még egy, de az ugyanaz. Aha. Azt a harmadikat meg én szülöm meg, vagy mi a jó? Most ne idegesítsél már fel, hogy nem találod el innen. Tehát még konkrétan piros is a célkeresztön. Kiéget ez a játék néha amúgy. Bezzeg innen jó, mi? Imádom, amikor odébb rakja a célkeresztet. Just how I like it.
Na és most merre? Nem. Kukmal. Halló, jó napot, hello. Az ott egy láda ám. Engem nem tetszenek átverni, én ismerem az ilyet. Úgyis az lesz, hogy kinyitod, és utána fog megtámadnia valami. Halló? Move yourself. Try this on for size. Megvan. Jaj, nem itt van a Mary. A bachelor. Mielőtt azt hinnétek, hogy teljesen meghűltem. Így hívják. Oda van írva. Bachelor. Szóval nem teljesen vagyok hülye, csak közepesen. Nagyon. Ja, hülye. Nézek a kamerába, azt be sincs kapcsolva. G, egy másik G-t idéz meg. Vagy G száműzi a másik G-t. Hogy ilyen Banishers nyelv. Ó, te... Nektek ide kellett jönni, persze. Engedj már dodge-olni. More. Ne szóljál bele, majd ha kérdeztelek, akkor. Majd én tudom, melyik a target, meg melyik a nem target, jó? Én sem mondtam neked, hogyan szellemeskedjél. Aha. Ott van egy út hátrafelé, amivel el tudunk jutni ide fölfelé, amivel át fogunk tudni menni oda. Ami azért jó, mert itt fent vagyunk akkor. Ami azért jó, mert itt van olvasnivaló, loot, meg olvasnivaló. Aha. Is there a cave in New Eden that doesn't have occultists in it? Ez egy jó kérdés. Jó kérdés. Marcy was looking for God. And now an angel has taken up residence. Hatalmas szektázások mennek itt. Ez egy gyors utazási helyet. Mi ez a shortcut jellegű? Red, come. I found something. Hol? Hát de hol? Hát az anyámot, hát mondjad már hol. Mit találtál? Ott van valami vér. Az nagyon fincs. Nagyon jó. Ráadásul egy kés. Egy rozsdás kés. Marcy vérével. Ó, igen. A bloody knife in a dingy cave. Always a pleasure. That has something to tell us. Na és akkor szumonálásos. Még manifestáció. Vagy lehet, hogy egy másik
That's not the ritual I'd have used. Rituálét kell előadni, ami gondolom én a summon lesz. My voice commands you, unveil! Valószínűleg nem ezt kell. Did I just do the wrong ritual? Hát figyelj, fognak a lehetőségek, egyszer biztos eltalálom a jót. Állítólag harmadik a magyar igazság. Through a single point passes an infinity of paths. Oh Lord, please help me. I'm scared. I can't do this alone. Cut it down. Cut it deep. Well do I know it. Take my hands. Take my hands and mark them so your flock may see. So they will no longer doubt you. Do it, my darling. Grant me the strength to do my duty. I will speak your sainted words. They will listen and believe. Jó! Aha. She cut herself. Megvágta Where magát. did the whispers come from? Na most... Maybe she was under the influence of a malignant spirit. There's a trail of blood. Let's follow it. Szóval azt akartam mondani, hogy a megvágta magát, és az, hogy átszúrta a tenyerét, picit két külön fogalom, vagy leírás. Nem tudom, orvosilag azért másképp kezelném valószínűleg azt, hogyha valaki megvágja a tenyerét, vagy átdöfi a késsel. Ebben persze nem vagyok szakrendelésben éppen jelenleg, de vagy így... hát na. Na, azt mondja, hogy Marci! Itt vagy te kis huncut? Mit szurkálod a kis kezedet, te kis butuska? És mikor vagy szakrendelésben, kollega? A Grace-szel vagyok épp a klinikán. Na. Ott van a test. Isten. Jó a Marci. Hát ő nem van jól, maradjunk ennyiben. Poor thing. How long has she been lying here, forgotten? And how has she gone unnoticed? Perhaps the path was already blocked. I can feel her presence. You have her tie. Summon her. Na, akkor most kell szummonálást előadni. De a manifestációsos, szummonálásos. Így van. Nagyon jó. He can foolish. Nagyon szíves. Elolvasom naplód feljegyzéseit. Ebből is tanulván, mi ostobaságokat vétettél el, gyermekem. Szervusz, Marci. Mesélj, hogy vagyol? Good day to you, Miss Bachelor. My child, you may call me Marcy, for I am the angel Marcy. Azt mondja, ő az angyal. Are you an angel too? I see your man with you. Were you sent to guide and protect him, to be his light in the darkness? He should be so lucky. I'm Antea Duarte, and I'm no angel. This is Red McGrath. We're Banishers. I see sadness in you, Antea Duarte. Sadness and goodwill and not a shred of evil.
Nice of you to say, but I have my moments. You should listen to me when I say nice things about you, because they're true. God is never wrong. You see, God speaks to me. Ahogy? In visions he reveals FaceTime-on his felhív. light. Ja nem, víziókban. What would you ask him? What would you ask the Lord? Ask, and I will answer. Hűha. Lehet kérdezni a Jóistentől? Ezt komolyan gondolta? Ez komolyan? Szétnézett már? Hogy mi folyik itt? Most komolyan? Na, beszélj csak a vízióidról. Tell me more about these visions. What do you see in them? He bade me follow his path, to suffer for those I love, as his son did before me. I agreed, of course. Do you see God? Not exactly. I see a white lighter die and die again, forgiving the undying demon forged to eat her. I see them locked forever after in a dance that never ends. My visions are warnings. New Eden is thinking. Tetszik tudni, a drog nagyon rossz dolog ám. Különböző halucinációk tudnak az emberre rátörni. Állítólag, olvastam az interneton, hogy ne tessék drogozni, mert ilyeneket tetszik látni. Bizony. What happened to you, Marcy? De mi történt veled? What happened? I opened my heart. Kinyitotta a szívét és beengedte a fényt. And you know, szó szerint. it had always been there. Literally. You yourself. You refused your brother's food. Na. Killed you. Nem God szép. gave me a duty. Nem volt szép, bocsánat. I should sacrifice my body, as did his son, that my people may have forgiveness. I must carry the light to unbelievers, so that with it in their hearts, they may be saved by the light of the Lord. És azt amúgy tetszik tudni, kedves Marcy, hogy ez a Yeshua története az egy ilyen kitalált mese, mindegy. Na, szóval sacrifice your body. You sacrificed your body for the salvation of others. I'm sorry. I don't know how that works. Our people are plagued by evil. Darkness grips them. I've noticed. In the turmoil of my dreams, I'd watch them writhe and burn in endless flaming turmoil. I knew not what it meant, but you kindly helped me understand. In revealing to me the horror lurking in the shadows, God was showing me the goodness waiting in the light. My suffering lights the way to salvation. We're gonna have to talk to Hugh about this, aren't we? Hát igen. Most a stigmáról beszéljünk csak egy picit. I notice you have the mark of the Lord. Your stigmata. How did you get them? He gave them to me. He came to me, took my hands in his, bathed me in his divine light, and granted me his blessing. Na persze. Aha. Na jó van We akkor. must leave you. God goes with you, my child, whether you know it or not. Kis kezét csókolom. I feel something. Érzem valamit? Someone. Valakit? My brother. A testvérét. Itt van. I'm here. Hugh. Follow the Ghost. Én a Follow the Flow-t ismerem. Nem ismerem, mert szerintem hagyjuk is. Merre ment ez a... Halló? Ahogy itt nem lehet leugrani, hogy az a jó Isten, nem, hogy nem találtad ki az ugrás mechanikát. Persze, én meg sprinteljek, ő meg teleportálódik. My brother. My brother. Azt a fejére ejtettem volna.
mekkora lett volna. És ilyen Mr. McCrae, can you see her now? Is she not magnificent? Is she not a blessing from the Lord High God himself? What are you doing here? I'll justify neither my comings nor my goings. You might have to, school teacher. Hogy engedhette, hogy éhezzen? Your own sister starved. How could you allow it? Would you have me oppose the will of the Lord my God? No. Never. I know it pained him to see me suffer. But my suffering was the path to my sainthood. Ooh, okay. Marcy had visions. She heard voices. Did you know this? Of course I knew. They scared her. God sent a trial to test me. But he also sent me a guide. My brother, sir. Did you not talk to Reverend Davenport? Or Haskell, maybe? Why would I do such a thing when the Bible is clear? In visions, God reveals himself to the chosen few. My sister is one of them. I'd known all my life that Marcy was special. Here was the Lord's own proof. You seem very sure of yourself, sir. I suspect you've gotten things wrong. No. You do not understand. And how could you? But this is my destiny. My brother helped me to fulfill it. My sister was chosen by God. A banisher could not understand. A heretic could never understand. Heretic? Let's get this over with. Jó, az a helyzet, hogy a csaj nem tehet arról, hogy hát mondjuk ő hallott így hangokat, meg mindent, tehát valószínűleg őt is már megszállta valami, és Istennek a hangjának gondolták, vagy én nem tudom micsoda, lényegében utána meg hát halálra lett szenvedtetve itt a barlangban. Azt szendáljuk, sajnos nem tudom blémelni, mert amúgy a Pali az hülye, ezt hagyjuk is. De összendáljuk Marcyt. Marcy Bachelor, dearest angel, your holy work is done. God has forgiven your people. Így van. He did? They are saved in his eyes and his heart? Not yet, but they will. You see, the Lord heard your prayers and sent us to lift the curse. Isn't that good news? Good news indeed. The best news. O Lord, for your blessing, it is right to give you thanks and also praise. And you, sister, I thank you too. You're welcome. Off you go. Salvation! Salvation and an end to suffering. 'Tis done, my brother. You were right. I'll see you soon. I'll wait for you at his right hand. Hogyne. Farewell. Hűha. Most lehet, hogy már csak én csömörödtem meg, vagy hogy mondjam. Vagy maga a téma olyan nálam, hogy annyira így nem, de szerintetek is eddig ez volt a leggyengébb mellékküldetés? What have you done? You've doomed us. You've damned us all. Ez, hogy doomed us all. Hát mit a nyakon verlek? Na jó. Irány a Void. Are you all right? Tök jó vagyok. Old memory.
Your sisters. Aoife, mostly. If I'd had a big brother, I'd have liked him to have been like you. I haven't visited her grave in a very long time. Perhaps once this is over, it shall be time. Sounds like a good place to stop. Take stock. Próbálok még oda följutni. Meg vagy. I'm back. At long last. This could be a good spot to cross. Neked tetszett? Nem azt mondtam, hogy rossz volt, de hogy a többihez képest szerintem gyengébb volt. Csak ennyi. Ja, oda. This one is incomplete. What do you mean? Incomplete. Na jó, hagyjuk. Akkor nem megyünk fel oda. Szóval nekünk amúgy itt ki kéne jönni, és vissza kéne mennünk, vagy be kéne mennünk a Voidba. Most ahhoz első körbe vissza kéne menni abba az irányba. Akartam mondani, hogy ugye most nem, de megint leszpónoltak. Stay down. Jó, megvannak. Szerencsére gyorsabb volt, mint a múltkor. És akkor megyünk abba az irányba, vissza, ahol az Old Mill van. Ott is van egy ilyen izé. Ja, igen, Molly, ezek így tök jók, vagy hogy mondjam, ez tényleg benne van, meg ilyeneket így, nem tudom, a többi az valahogy érdekesebb sztori volt nekem, de ettől függetlenül ez se volt rossz. Csak úgy a többi az erősebb mellékküldi volt a sztoriban. Hát ha nem is mind, mert azért volt többi között is gyenge bőven, vagy gyengébb, nem bőven, de... Watch out! Spectre! Na. Megviselkedjél, légy szíves. Bocs. És akkor itt föl, gondolom én. Jó felé megyünk szerintem. Aztán majd max kiderül, hogy nem. De remélem, hogy igen. Something's nearby. Van, itt valami. Nani? Én nem láttam. Ti láttátok, hogy hol van ilyen elrejtett cucc? Aha, most fölfelé megyek, majd fölmegyünk a millbe, és akkor a lifttel kell lemenni lentre. Ah, értem már. Mondjuk, ha ezt tudom, lehet, hogy ha ez eszembe jut, vagy feldolgozom az infót normális
gyorsan, akkor rájöhettem volna arra is, hogy gyors utazással ez gyorsabb lett volna. Na mindegy, hívjuk a liftet. Lagy! És akkor itt megyünk le. Au! A -1. A parkolóhoz legyen kedves. Lifter zene. Ja, és akkor most itt ezt kell ugye kivágni ezt a webet. Úgy. Can't hide now. Aha, és akkor most jövünk erre lefelé. És akkor be kell hatolnunk a Voidba. Ami pedig ott lent van. Amihez pedig... ez oda visz le? Gondolom én. Ez egy gyorsabb lift, vagy rövidebb útszakasszal rendelkezik. Igen, és akkor most kéne bemennünk oda. Yes. Rituálé Void Traveling. Ezt mondjuk nehéz elrontani szerencsére. Jó, és akkor a könyvet keressük, igaz? Az a baj, hogy most már nem lesznek itt a wardok, és meg fog támadni egy csomó hülye mi. Okay, shite. Look, I couldn't talk about it. Couldn't talk about what? You accused me of pretending not to see that you're dead. That's how I feel, Red. You have to accept it. I couldn't face your death. I admit that. I rely on you. Your presence reassures me. És addig nem is fogok tudni feldolgozni, hogy ő meghalt, amíg itt van veled a szelleme. Segítem. I can barely bring myself to think about it. I don't wish to deny your pain. I'm just trying to deal with mine. Wow. That's... I hadn't thought of it that way. Thank you for your honesty. Minden esetre ez fontos volt, hogy kimondja. Jó. Megtámadás 3, 2, 1. Mégsem. Jó, oké. Fék arra. Standing by. Incoming. Ezek most megjöttek ám rendesen. Főleg a nagyfiú.
Pont a képesség használat közben nyomott bele. Vagy ütött, vagy kapott el, vagy mi ez? Ask for help if you need it. Jó. Vin. Keressük meg azt a könyvet, vagy mi a mancsot. Find the book, Nem kell több balhé, köszönöm szépen, elég volt. Az baj, hogy elhasználtunk 2 HP töltőt itt most ebbe a buliba. Amúgy nagyon kíváncsi lennék, hogyha nem 20-as szintű lennék. Most itt, vagy 20 valahanyas. Visszajöttünk ugye ide, itt volt a csávónak a izéje. Az a könyv az? Our book isn't here. Nincs itt a könyv. Our book might be up there. I might need some help. I might be able to give it. Ja, ott fönt. Szóval arra lennék kíváncsi, hogyha itt nem 20-as, 21-esek lennénk, szia Ábel, hello, akkor hanyas szintű enemiket dobna be? Na most, igen, tehát ugye, hogy oda másszak föl, ó, mi újság Ábel? This looks like Lami's stuff. Ott a könyv. More scattered. Even with the void shifting, the book should be around here somewhere. Itt a könyv már, Antál, nyugi. Jó, megvan a könyv. Got it. That seemed a little too easy. We have the Ilyen symbol we nem need. szabad mondani, hogy túl Let's go easy. back to the mountain and find her hiding place. Jó, és akkor most vissza kéne mennünk. Leave the void. Már egy olyan sanda gyanúm, hogy ezt nem fogják csak úgy egyszerűen engedni. Arra meg nem tudunk menni, úgyhogy innen kell lemenni. Oké. Did you hear that? First things first, Red. Fancy a race? This isn't over. Fancy a race? Miről magyaráz ez? Nem jó? Mit csinálsz? Get the hell out of there! Az hova ment? Crows incoming. Jó nagy a damage, ami nem. De nyomom a védekezést, baszd meg! Húha. Be ready. Think you could take on a ghost? We shite, don't you? Blasted pest! Come back here!
Fú, ez a kontroller. Irányításom az hagy némi kívánnivalót maga után. Hú, azért ez majdnem fagyos lett. A tipli. I need a better angle. Kedves kis kacaj volt ott az. Hát megoszlanak a vélemények. Jó. Tipli. Jó, vissza kell mennünk oda a faházhoz. Hol vagyunk most? Ha éjszakon a bányába, akkor sírok. Hát majdnem sírás közeli. Na várjál, merre a legegyszerűbb nekünk menni? Itt kimegyek, odáig kell eljönni, ha arra megyek, a szívás, de arra kéne mennem, mert ott van a... Ó, akkor viszonylag a közelébe rakott. Oké. Mindent értek. Mi a helyzet, chat? Itt vagyunk? Meg vagyunk? Jól vagyunk? Ójaj. A gonosz, mint olyan előkerült ismételten. Ez mi volt ez? Az jó dodge volt, csak előrefelé nyomom, nem gond, hogy hátra megyünk, csak... Amúgy én nem ezt irányítom, de... Whatever. Piss off! Jó. Yes, sir. Oké. Erre kéne menni, vagy ide kéne jönni, és ott a felvonóval oda elmenni? És itt fel tudunk menni oda a felvonóhoz? Egy egyszerű nem is elég videójáték. Kiírod, hogy nem. Ó! Azért nem írta ki, mert de? Kötélmászásból a red jeles. Igen, és akkor with this felvonó I shall go up. No, hát amíg ez megérkezik, addig van időnk beszélgetni. Hogy vagyunk? Itt vagyok, csak közben eszem a házi hamburger vacsorában. Jó étvágyat. Én is ennék hamburgert amúgy. Csak úgy mondom. Úristen, egy jó burgus királyt megkívántam. A burgus királyt. Én már a rozénál tartok. Mennyi az idő, hogy mi? Az igen. Hát kedves egészségedre, Phipps. Én a teánál. Úristen. Burgus királyos. Whoppert kérek szépen, sajttal. Ez túlságosan jó. Mindenhol ilyen fancy hambik vannak amúgy mostanság. Nekem meg az egyik kedvencem az a Whopper sajttal konkrétan, az csá.
Én vörösbort töltöttem egy picit. Helyes. Kedves egészség. A Friderikus podcastben van egy ilyen beszélgetés, azt hiszem valami orvossal, hogy mit tegyünk és mit ígyunk címmel, vagy valami hasonló. Azt még majd terveztem munka közben meghallgatni. Nem tudom, esetleg valaki hallgatta már azt, vagy ilyesmi? Láttátok? Jó? Szia, Tücsi! Jó, amúgy meg erre jövünk. Itt van a gonosz, kutya formájában. Marad! Őte! Stay put. Úgy? Nem, de téged is érdekel. Na, akkor... Nem volt időm... Hogy nem azt hallgattam így meló közben, szerintem holnap majd ezt pótolom. Csak el ne felejtsem, hogy holnap amúgy jönnek a klímát is takarítani. On your toes, Scotsman. I'm right here, you know. Ennyi. Tecsőn fent vannak a podcastjai. Igen, azért mondtam, hogy tehát az ilyen mindig ilyen visszanézhetősös, nem ilyen live műsor, vagy ilyesmi. Gastroenterológussal beszélget Dr. Schwab Richarddal. Köszönöm szépen a pontos információkat. Nekem ez így nem volt meg pontosan. De mi ez itt, ez a izé? Ugye menjünk tovább. Na várjam, amúgy jó helyen vagyok? Én a streamer jó helyen vagyok? Úgy tűnik. Na várjál, ott van egy megpihenősös. Tutira ma jött a Legion. Mi? Az mi? Vagy mire gondolunk? Cherry Wolf. Megpihenni nem kell, viszont ilyenből van egy pontunk. Az maga a tömör gyönyör, szuperságos. When fusion ends, spirit points are fully restored. Az mondjuk menő. Mondom, az menő. Azt mondja, banishing increases the damage of the next manifestation. Weak spot, nem, azt kérjük. Oké. Tauri. Beszél kicsit magyar? Nem tudom, miről van szó. Ja, WoW! Én nem játszok WoW-ot, nem játszottam sosem, és... ennyi. Ezt tudom hozzátenni. Meg azt, hogy jó játékot. This is it. Seeker is behind this wall. Na lássuk hát akkor. Let the veil of unknowing be lifted. Let us see through the eyes of Grace Pennington. Varázsló vagy Harry? És hogy kicsit kikupálnak, nem is akármilyen.
Oké. Kicsit más ruhában van, nem? You're surprisingly slow, even for a banisher. You're late. Or early. At last we find you. Missed me that much, did you? You could have hurried. You always think you have more time, and suddenly you don't. It wasn't in vain. We have come far and learned much. I hope so. But don't think you have it all figured out. You're still Banishers, after all. We are indeed, Grace. So, you know. You knew Deborah. Did you also know what happened to her? I knew, but not until months after the fact. I was living alone in the woods when it happened. Deborah was Grace's teacher. She encouraged her to be herself, to become who I am now. They did not know one another, but without Deborah, I'd have never met Ceridian. And with Ceridian, my entire life changed. Deborah suffered terribly, and the fate she met was exactly the fate I fled. I accept it now. I accept it all. Ceridian has left a hollow, and I am called to fill it. I accept. I am ready for my role in this world. Are you ready for yours? Na várjál, be. You learn magic by yourself? You learned magic by yourself? Not really. Not at all. First, Lammy Haskell's forbidden books told me that magic was real. They say you must look out for the quiet kids. And that was me and Lammy. Reading those books opened my eyes to worlds of wonder. But I did not learn witchcraft until Ceridian found me. Világos. Lammy showed me the view from the prison window, but my mistress walked me right out the door. Was Ceridian your true mentor? Nem örült, hogy jól vagy jól. He talked about paying you a visit. When I was exiled, he was the only one who'd help. Sweet boy. But now is not the time for visitors. Later, perhaps. Later, when you have lifted the curse. The boy will be disappointed. He has a thing for witchery. We looked for you everywhere. Why did you leave the Maya marshes? I needed time, silence, my own space. Hidden away behind Lammy Haskell's dissimulation spell. Ah, you know about that. It held a full 7 years. Isn't that impressive? This is the place where I embraced solitude. This is where I made it a strength. Did Ceridian find you here? Not physically. Álmodott róla. I dreamed of the Maya marshes. So I went there. And I found the island. Quite the thing. Meet your dream in person. I suppose so. At the time, I was more focused on the fun I'd had getting to the island. Also? Our first dance. I admit I ran away. But we have danced many times since then. Old Mosshead, Ceridian and me. Vissza kell térnünk. The time has come for us to go back to New Eden. New Face Edenbe. the nightmare. Yes. Balance must be restored. You must face your fate and end the curse. Ceridian said the only way back was through the void. Yeah. But the pond seemed broken. We need your help. Of course you do. Of course you do, azt mondja. Remember Ceridian's words. If you were to defeat the nightmare, your hearts must be open to each other. No barriers. Your bond must be strong. We've never been stronger. This void breach is not like the others. This one... leaks.
Ez egy kicsit másfajta void, ami átvisz New Edenbe. You must leave whatever still burns in your hearts at the threshold. If you don't, the void will kill you. Minket nem fog megölni. The trick is to focus on your happiest memories and let them take you there. At least that's how it's always worked for me. We'll try. Tehát olyan, mint hogyha hoppanálnál. I too shall return to New Eden Town. Vagy mi nem? I shall see you there. Nem hoppanálás, mi az? Patronus bűbáj. Amúgy lehet nála vásárolni. Hé, pancser. Van nálad cucc? Hitting a enemy with a rifle increases the damage of the next manifestation. Jó, ezt add ide. Azt is add ide. Defeating an enemy with red restores 35 spirit points, but spirit points gains are reduced. Azt is add ide, mert én ilyen bevásárlós vagyok. Hitting an enemy with manifestation grants 7 banish points. Az nem rossz. Social, mit tudjam én micsoda? Jó, van nála amúgy jó cuccok vannak. Jó. Köszike? De csumi. That we'll take our leave. Bring peace to this troubled land and your troubled hearts, my friends. Rajta I know leszünk. it's not easy to hear, especially when it's me saying it. On the contrary. Thank you, Seeker. We'll do our best. Jó. Keljünk hát át a Voidon. Ez a feladat. Először is kinyitjuk ezt-ent, amiben szintén volt egy cucli-mucli. Jó, feljöttem én ide most akkor. Szia, Feri csőcső! Na, Mizu! Már csak japánul beszélsz? Ensure duration in increased by... Jó, nem. Nekünk most az kell, hogy vissza kell mennünk oda. Tehát kell nekünk egy tábortűz, ami elvileg a hátunk mögött ott, ahonnan gyűjtünk, van is. Hopp. Mindet lophatom el. They've seen better days. As have we all. A növények vannak itt. Megnéztem, hát dehogy is, hát dolgoztam egész nap, mint valami kutya. Hagyjuk is. The new place a lot better than the old one. I was a different person then. Majd talán stream után, elalvás előtt, vagy nem tudom, de még est is kéne dolgoznom. This will be useful. American Vampire... Na, ezt még egyszer olvassuk csak el. Island turned the desert abandoned. Continuing the investigation further north, I tried to find this mysterious Crescent Island. Érdekes. Mondjuk van időd jövő hétig. Igen. The mystery about old Mosshead. Ugye ez az, akivel egy csomószor össze balhézont. Jó. Megtaláltuk szerintem, amit lehetséges. What's that? That is not your concern. Jó, van már akkor. Akkor menjünk vissza. És akkor a tábor, tűz és utazás. She's the custodian now. May she have all the wisdom of her mentor and more. I wish I had half the wisdom of mine. You're not as stupid as you sound. You'll be fine. Igen, amúgy Seekerből lett az új Ciridian, hogyha lehet így fogalmazni. Amúgy jó felé jövök amúgy? Szerintem baromira nem jó irányba megyek. Oh. Szerintem nagyon nem jó irányba megyek. Eltévesztettünk egy kanyart valahol.
Hello, tábortűz. Szia, Leia! Hello, hello! Na, szóval... Onnan ki, erre le. Jó, hát igen. Az Istenért nem lehetett oda tenni egy tábortüzet, de tényleg. És itt most akkor... Erre? Yes, megtaláltam. Oké. Are you ready, people? Let's do this. Irány New Eden. De előtte a Voidon szerintem át kell menni, és a Voidban elég gyanús, hogy valami majd... hogy szokták mondani? Ezt gebasz lesz? Ó, yes. Na készen nem kell. Ez ilyen ki fogja írni, hogy point of no return, vagy valami? Ready to walk through it if you are. Hogy kell lottót feladni online? Na mindegy. Perform rituale. Jöjjön a végjáték, chat. Jöjjön a vég. Lássuk hát. Wait. Tudjátok, mi jutott eszembe? This is it, isn't it? Hogy mennyire lehet a fősztorira befolyással az, hogy a mellékküldetésekből mennyit csináltunk meg. És ott hagytunk egy párat, mert már nagyon érdekel a sztori vége. This is it. You always think you have more time, and suddenly you don't. Do you have regrets? If there's one thing I've learned while working as a Banisher, and working with you, it's that people look through the world through whatever lens they believe is the right one. And that leaves no room for regrets. We all make mistakes. We all work with what we have. So no regrets. My lens today is not the same as my lens back then. I've made peace with my own life. Are you saying people can change? Don't get ahead of yourself. I had a good life. We had a good life. I'm gonna miss you so very much. There's much to do between here and goodbye. Let's go do it. Thank you for standing by my side through it all. For everything. Into the fray then. Always. Amúgy nyilván, mivel a játék már a legelején szólt, hogy minden izének befolyása, tehát valószínűleg, sőt 100%, hogy befolyással van az, hogy mennyi mindent csináltunk meg a végkimenetelre. Főleg akkor van, gondolom, befolyással, hogyha azt választod, hogy fel akarod támasztani a teát, mert ahhoz a nagyon-nagyon sok lélek kell neki. Tehát akkor az összes mellékküldetést megcsinálod, és mindig megölöd a bűnöst. Gondolom én. Na lássuk ehhez a Void mit tartogat. What is it? Szia Ádám, hello. Baggage I may need to finally face. Let's press on. Okay.
Egy valamit meg tudtok nekem nézni? Hány fajta ending van a játékban? Gondolom good, bad, semleges? Of days gone by. Gondolom van az, hogy visszahozod Antát, gondolom van az, hogy megmented a lelkét, és gondolom van az, hogy Stay watchful. Spectres still drawn to you. Oh, brilliant. 4 befejezés van. Köszi, Batidal. Jó, akkor majd még visszatérünk rá, hogy nekünk melyik sikerül. Oh, wow. You chose the schoolhouse too. Of course. Our last night together. I knew it. And now the question is, how do we reach it? Azt a rohadt jól néz ki. Hogy hogyan megyünk oda? Nem tudom, teleportációs. Vagyis az egyiknek 2 típusa van, tehát összesen 5. Wow. Jó, azt nem aprózták el. Jó, mehetünk ebbe az irányba, vagy mehetünk így frontálisan? Hát nekem tetszik ez a frontálisan dolog. I like your doll. What are you doing? This is Aleja. She is a witch, and she is running away from the Spanish soldiers. She had a horse, but he died. He was an old friend. Maybe we can build her a raft. I'm Anthea. What's your name? To hell with that. Was that an echo? In the void? I don't know, and I don't want to know. Az van, hogy amúgy már nem akartam nagyon húzni a játéknak. Főleg a fősztori már jobban érdekelt, mint a melléksztorik, és amúgy a melléksztorikból meg még lett volna még egy streamnyi, szerintem, összességében. Itt ilyen huncutok vannak. Patience, Anthea. You know that we have to be twice as good as them to get half of what they have. I can't stand anymore. I know. I think your mother is jealous of you. I'm better than she was a mage. Of course she is. We could train in secret. Practice when she's not looking. These are memories from my childhood. But why here? Nekem is van ilyen hangom ám. Na, tehát, hogy igen, arra kéne menni, pulyka kakast kéne venni. Hát itt elnézést kívánok. Az út mint olyan le van zárva, le vagyon zárva. Oké, nem arra. That's almost it. Oké. Rájöttem. Megvan.
Most miért kell a balhé? I have another in sight. Úgy elver le. Úgy elver le. Jói. Nesze puskú. Pű! Pű! Megütöttél az anyám. Szólt a barátnőinek, hogy jöjjenek, vagy mi? Aha, ja. Ahogy. Meghaltak. Az út zárva van. A holtak vájták. Sziklába is a holtak őrzik azt. Hallottam én ezt már valahol. Over there, a passageway. Jó, arra megyek, Anta. The paths form and reform. Your passageway's already gone. This place has a plan for us, and I suspect we may not like it. Aha, ez a hely tervez valamit. Damn it! The void centers in on us. Perhaps you've been thinking about your past and memories are manifesting. Or the other way around. Tök jól hangzik, tök jól hangzik. Jó. Itt lemegyünk megtámadni. I can help. Ennyi volt? Kifogyott? Kimerült? Vagy mi? Hogy nem lehet normálisan ezt a hülye célzást. Kussoljat el. Na jó, muszáj HP-t nyomni. Kétszer nyomtam. Vagy te már egy alfa koton. Ask for help if you need it. Megint nincsen sok HP-m. Rory. Tell me. Calendre is here. Your childhood friend is here. What passed for my friend? Right. We leave now. You explain later. Oké. Akkor tipli. Minél gyorsabban. What's going on? Go on. Bernard. What are you? Our house burned, but we lived.
I banished her without knowing how. Back then, I didn't know what she was. It's here. Leading us somewhere we don't want to go. Várjál, most esik le. Anteának a gyerekkori barátja az a képzelt barát valójában, az egy képzelt barát valójában is tudta nélkül száműzte a kísértetet. Vagy kísértetet, azt a valamit, ami őt... Wow, na jó, oké. Amikor leégett a házuk. Careful, Red. It's close. A közelben van. Ó, rendicsánk. Ahó. Hallihó. Igen? Igen. Igen? Hát figyelj, arra nem megyünk. Mint a bucsúba, hallod? Maradjon a hóhér. It's playing with us. Wants us to feel powerless. Jesus. Feast on your soul. Na jó, az király. You won once. Never again. Never again. Come and play, Antea. Come and play. You will never leave this place. Aha. Mi lenne, ha de? Jó napot! You can't go round the fire? You must go through. Poor little bear, all alone. No one to play with, no one to talk to. Poor little Antea, gifted and talented, constricted, bound, abandoned. Go to hell. Gyanúsan van itt egy pihenőpont. Mi ezzel élni fogunk, mert elhasználtam a HP töltőt, úgyhogy ideje, hogy feltöltsük a HP töltő mennyiségünket ilyen Souls-like-os módra. Persze, itt a Voidba leülünk pihenni egy picit. Elszívunk egy levegőt, miért ne? Teljesen jó, teljesen jó. Tökre ráérünk. Közben kísértetek itt meg hülyítenek, meg minden, meg démonikusok, meg hasonlók. De mi baj lehet, ugye? Jaj, gyerekek, azt mondja, hogy inventorálj. Jó, hát ez... Konkrétan az emote, az hibátlan, Molly. Most jelenleg, it's fine. Ég körülöttünk minden, but it's fine. Look at you now. Look at you dead. Clinging to some pitiful soul in a hopeless search for meaning. Thank you, Rory McGrath, for bringing her to me. This thing serves the Araloo, Red. Don't indulge it. You'll soon be mine. Your voice, your soul, everything. Damn you. You want to play, Calendre? Fine. Let's play. Mit játszunk? Na lássuk, ez a Calendre valójában micsoda. Mert hogy nem kislány, az fix.
At last you visit Calendre. Your bestest friend. We are not friends. And your name is not Calendre. Perhaps I should name myself by what called me to you. Your weariness? Your solitude? Your arrogance? És mit akar? Why'd you lead us here? What do you want from us? From you? Nothing now. Dumálunk vele, persze. You shall be my toy. My pretty little plaything. Toy. Do not dare touch him. No. Careful now. The idea of tearing your precious little pet into pieces just became much more appealing. I'd hate for you to get hurt so fast while you try to save him. But... oh wait. You already did that, didn't you? Tell me, Rory of the Clan McGrath, when you realize you hardly know the woman you love, how does it feel to learn, after all these years together, these things she never deigned to tell you? These things that sit brooding at the very center of her soul. My love for her is unconditional. But is hers? És mi vagy te? There are more of you, aren't there? So what's a manipulative demon like you doing in the void? Why aren't you out in the incarnate world? Your little pet is curious indeed. Your little pet, azt mondja. He smells. He is bad though. Azt mondta, hogy büdös vagyok. Should be put down. Red, please don't. Did she ever tell you the story, Rory? If I recall, it was right before she banished me here. I did what had to be done. Of course you did. Rory, please. For years, I would not shoulder the weight of what I did. I would not face my regrets. I would not wear my guilt. My home burned to the ground. My face was marked forever. When I look in the mirror, I think of you. I fled the family I'd nearly killed. I buried my true feelings in hate for you. No more. I loved you once. You were my sister. You were my soul. But I understand now that you were born of all this darkness, that you thrive on it. And because of this, I forgive you. I forgive Calendre for being nothing but a mirror. And I forgive myself for not knowing better. And you, Rory McGrath? Can you forgive her for leaving you alone and unloved and haunted only by her memory? The souls we banish end up in the void. I know this now. I pity them. I pity you. Your pity means nothing to me, mortal. You are nothing. How convenient then that I don't need you to give myself closure. Antea, Antea. Such a clever girl. So good with words of power. Is that how you seduced your little pet here? My name is Nezuko, and I am the relentless servant of the Queen of Kerr. The hell? Come, stay a while, stay forever. Okay, no chat. You're so
Nyugi, előbb gondolom ezeket ki kell csappantani innen. Jaj, jönnek. Sharpen up. Ennek miért van ennyi HP-ja ellentétben az előzővekkel? Ez az. Come back, Calendre. We're not done. Na mi van? Elmenekült? Beszart? Hagyjuk is. Na hun vagy, gyere ide. Azt hittem még tovább dumálgatunk, ott nem tudtam rányomni arra, ami érdekelt volna még. Vagy a fő dologra. I can help. Can I join in too? De azt mi? Nem találtam el? Vagy mi az Isten? De nem tudok semmit se csinálni. Haló? Videójáték? We must focus on the sorrow. Then we can. I'm stronger and faster. Jól gondoltam én, hogy hiába bunyózok vele. És előbb azt a Sorrowt kell megölni, és utána egy kicsit felhílelt a parasztja. Jaj, persze, ennek meg hirtelen 1 millió HP-ja van. Hűha! Hűha! Come back, Calendre. We're not done. Megy ez? Ha ott van a füstölgő mennydörgés. Once more with feeling. Au, Chichi. Csumi. Ha jó van, ne teleportálgass sem, menj nyakon verlek.
This is my realm. Elkapott. Bű! On your feet, Scotsman. Anyám. This is my realm. Érzi a végét. Kapta. That was something. I never told you the full story. I'm sorry. No need. Please, let's get out of here. Ja, szerintem is tipli. Hú, és amúgy a taps. Kapta. És akkor vissza a New Edenbe. Még hogy Homecoming. We're here. Itt vagyunk hát. Onwards. Let's get this over with. De volt jó a hangulata azért az egésznek. Itt kicsit érdekes a szitu, mi? Is the entire town lost to Ivy? Her influence must still be strong. Hát nyilván. Még mindig erős attól függetlenül, hogy meggyengítettük azért valamennyire. Emlékeztek még itt a legelején? Egy kis békésen, milyen kis bizakodva jöttünk ide. Találkozunk. But as Charles would say, another day, another soul to save. These people have no idea what they're up against. Azokat mi vagyunk. We really had no idea what we were walking into. If I'd taken the threat seriously, then you might be alive. All that matters now is that you give me my assent. Ezen vagyunk. Na, megint elkezdett késni a hang. Megoldjuk, pillanat. Szokásos. Nem minden játéknál csinálja ezt, de ennél igen. Nem tudom, mi van a capture card, de megoldjuk. Elvileg ilyenkor a deaktiválás és visszaaktiválás megoldja. Teszt? Jó. Hát itt nem egy ilyen kellemes környéknek tűnik. Még mindig ott van a kutymermák a levegőbe. Igen, jövünk a temetőből. Oh there, corrupted weeds.
Ott van fent az egyik. Ott azt ki kell lőni, hogy ki tudjuk lőni a kettest. Mert az ott lesz. Mögötte, igen. És a harmadik pedig itt alattam. Az mondjuk elég vad. Aha. Aha. Az mondjuk szép menet. Utolsó pillanatos volt. I have another in sight. That specter's looking for a body. Nem keresel itt testet magadnak, haverom. Persze, jöjjön kettő ilyen. Miért is ne? I'm right here, you know. Tudom. Jó. Megvannak. Tudom, minek lootolunk már így a végén. Would you a lecture on the sanctity of marriage? Esther wouldn't dare. And we don't need a piece of paper to keep us together. Aye, I remember you telling her. We were so in love. We are in love. With no condition. To the very end. Aye. The very end. Jaj, hello. Get lost, won't you? Itt jöttem be, ugye? Nem lehet felmenni. Úgy néz ki. Miért volt jó, hogy ide bejöhetünk? Try this on for size. Hát nem néz ki jól a falu. How? Could Esther still be here? Még komolyan nem mondod, hogy még mindig itt van. Na várj. Várj. Amúgy ott van egy tábortűz. Majd itt vagyunk. Anybody home? Ugye ez volt az a ház, ahol a...
grandfather's house we go. The horse knows the way to carry the sleigh through the white and drifting snow. Esther. Ugye a felesége a izének, aki ide hívott minket. Are you a dream? Are you here? Are you really here? I am. We are. Have you been here alone all this time? No, not alone. Charles visits from time to time. We talk. De az nem Charles, hát őt asszendeltük. That's not Charles. Charlie had his ascent. Do you remember? Oh yes, I remember. It's all very foggy. Do we ever mend the wounds of true love lost? Esther, do you know me? Antea? Yes, I know you. You come to Red as Charles comes to me. How very good of you. Dearest Esther, I died. I am a ghost. You know, I'd have liked to join your games. You three. Chasing ghosts and whatnot. I learn fast. But not today. Today feels like a dream. Hűha. Mi van a... What's happened in New Eden while we were gone? Mi van a faluval? Everyone left. Mindenki elment I did innen. not wish to join them. Ő meg itt marad. She let me stay. És hagyta, hogy maradjon. Deborah? Hát a Nightmare. Speak not her name. Miért Voldemort, vagy mi? She is much more powerful now, and your return has already vexed her. Uh-huh. We're here for Antea's body. There's her tie. And the Nightmare has it. Yes. By her body she is held hostage. Her flesh is her tie. Charles told me all about it. We must break the tie to set Antea free. She won't surrender it. Hát azt You'll gondoltuk. have to end her. But if she goes, then Charles goes too. I don't want that. Ja, kapni fog a mocskos lidert, ne aggódj. We're not here to vex her, nor to attack her. Antea just wants what's hers. Last time, Red McWraith, you escaped with your life. Do you think she'll let you do it again? I'm rather hoping she will, She knew I'd come back. What else was I gonna do? Which of us has choice when free will is a lie? None has choice. Nincs választás. Each A is szabad another's akarat glimmer of hazugság. hope, sparkling futile in the darkness. Okay. Can we speak of Deborah? Nem akarok róla beszélni. Jó volt találkozni megint. Nem vagy a legjobb állapotban, Eszter, de semmi baj. Perhaps we shall. Majd elmúlik. Jobb It's lesz. so very Vagy nem. pleasant to speak to new old Ezek friends. opciók. From time to time. Jó, irány a meeting house. Szegény nő, basszus. Teljesen süsű lett. Megfőtt az agya. Meg a lelke leginkább. It breaks my heart to see her this way. Enough suffering. Let's set New Eden free. Így is van. Meg kell rakni. Meg kell rakni a Nightmare-t. Előről, hátulról. Ó, hogy ezek nem takarodnak el a félhomályba. A tüzes puskám szanagyon titeket, mármint, cucu. Kihozod az emberből az állatot. Na, itt ilyen hirdetések vannak. Be van zárva a temető. Ki más hibája lenne? Egyértelmű. Na, azt mondja, gyorsan csinálunk egy mentés
vagy mi pihenéses, azt gondolom itt lesz. A kricsmibe. Begyújtunk a kricsmibe. Jó napot kívánok, mi az itt? Írásos, aha. Jó van akkor. Igen. Azt az mi? Deboráról feljegyzés. Azt ott elviszem. The Ghost of War. Nagyon olvasmányosnak néz ki. Itt agyonvertek egy könyvvel. Az ilyen. Hát de hol van a mentési pont? Várjál, most már meg vagyok hűlve. Nem jó helyen vagyok én? Hát nem. G a G-hez. Nem baj, ezt bejöttünk olvasgatni. Ja, ezt olvastam az előbb. Jó, körbe mentem a szobába, gratula. Na jó, húzzunk innen, itt büdös van. Befingott valaki. Jó, itt át. After this, we should set sail somewhere warm and safe. The dead don't linger. No such place. But it's not a bad idea. What shall I say to you when I give you your assent? I don't know. All ghosts linger for a reason. Opcionális. Ugye itt volt az utolsó este, amikor együtt voltak. Pihenjünk itt. Ja, elég fura. Strange to sleep near the place where you died. Still, rest you should. You'll need it. I don't know that I can. Come on. Teljesen normális. Aludjunk egyen. What will I say to you when you go? When I give you your assent? When the moment comes, you'll know what to say. I'll be the Banisher, bringing an ending to his own haunting case. How does that work? The same as any other. You'll undo the tide. Don't worry. I won't resist. But why did Szia, you Kattusz. stay? Hello, hello. What is the tie that we're undoing? I told you to be careful. That night, in this room, I told you to be careful. I worried you'd act rashly and told you not to. You got up and walked straight into her trap. I thought you'd gone to the meeting house without me. I died to save you. You stay out of anger. Yes, I stayed because I was angry. Angry with you. I think I've known that for a while now. The anger lingers. Part of me resents you yet. For my pain and my fear. For my suffering. For my dying. I resent you. Antea, I am truly sorry. I know you are. You've done your best to put things right. But I did die. And in a few short hours, you will have to let me go. Okay. Lehet, hogy itt a boss fightnál valami más jobb lenne. Damage dealt by redundant is increased 30%, but health points gain are reduced by 50. Damage dealt by increase lower spirit go. Jó, ezt kérem. Mondjuk azt pont nem tudom fejleszteni. Very good választás, Martin. Jó, csak max HP-sok ellen. Jó, mindegy, az marad. Hogy. Na, let's go. Irány a meeting house. Azaz a templony. Az ott van szembe fönt. It is time.
What if I fail once more? One wrong choice will exact a heavy price. Whatever happens, we will face it. Till death do us part. De hát már te meghaltál. Mármint, hogy így bocsika, de az van, Antea, hogy te már halott vagy. Tehát én világért sem akarok kötekedni, de... nem erre kell jönni? Várjál, most nem jó irányba jöttem? Halló? Ja, hogy erre? Kerülő úton, persze. Teljesen egyértelmű. Hátulról betámadjuk a banyát. Taktikusan. Ó, hogy kell nektek jönni ide, de tényleg. Watch out! Spectre possession. Jó, jó. Best lövés volt, kodból tanultam. Watch out! Spectre possession. Nem, semmi bujkálódás hullákba. A másik meghalt. Imádom, hogy megnyomom a háromszöget és nem vált vissza. Hallóka? Na, játsszál már kipusztulósat, de nagyon gyorsan. Hogy. Oké. Azt kell megoldanunk. Egy. Hol a másik? I'm ready to shoot the infested roots after you bruise the heart. Aha, hogy She won't let fölfelé. us in so easily. A few roots will not stop us. Jó, itt van a másik. Sharpshooter. Use the No Eden suffers. We suffer. My friends, I have disturbing news. Among us walks a witch. Is that not so, Deborah Comenius? Lock her up. No! No! 'Tis not true! I am no witch! So that's how it all began. Így kezdődött, igen. With ordinary evil from the hearts of fearful men. Miért nem töltődött most fel a HP-m? Az amulet miatt? Mit lecseréltem? Deborah Comenius, this court finds you guilty of the devil's work. Igen, ezt tudjuk, Guided by God's hogy ítélték el. I pass sentence on the witch. Pain forte. Azért ez rohadt jól néz ki. Confess and name your accomplices.
or die for your sins. I have nothing to confess. How could they have let this happen? Not a soul stood or spoke for her. There's no justice here. It's a travesty. Oké, na most annyi van, hogy itt eléggé indásosos a helyzet, úgyhogy itt nem tudunk bejutni. Kettő. Van harmadik? Van, hát talán. Nézzük meg. Ha kettőt látnénk. Confess, witch. None stand for you. Your coven has betrayed you. Name them, and you shall live. I am no witch. You know this. All of you. Do not turn away from me. You must release me. You must. Will no one speak for me? Huh. Anyone? Please, help me. Help me. Senki nem segített neki. I feel her distress, her rising terror, her dark despair. She suffered enough. And so have we. Hello! Szerintem az ott Ante a teste. Here, my body, my flesh displayed like a trophy. More like bait. Ja, és ott van, ahogy kiütötte velünk konkrétan a oldalát a templomnak. Ez egy csapda. Sétáljunk bele. So, the circle is complete. Rendet rak. Kedves. Do you return to the beginning? Or is it the beginning of your return? What? A paradox. How clever. How it pleases you to play with time. I do not play. Deborah, we know what happened to you. We know what they did to you. What they did. What they do. I shatter yet. We're not here to hurt you. You have my body and I want it back. That's all. Help us. Because we can help you. No, you cannot. Na csumi. Yes, Luka. You can't reach me! Csak utána.
Na, heal, kösz. Hogging all the fun. Az jó lövés volt, ja nem? Na. Hát, na. Örülnék, ha nem venné le magától a játék a target blockot. Nincs bizony. Nincs escape neked. Várjál, csak tározok, nyugi. Jaj, hello. Befejeztem, bocsánat. Ezzel ölte meg amúgy a teát. Innen is látszik, hogy sokkal erősebb vagyok nála. Én nem haltam bele. Na jó, Anteáé a dicsőség. Aha, akkor nem. Aha, kicsit sokan van. Ez jó lövés volt, ja nem? Anyádat ijesztges. Várjál, a csicskiket... Na jó, kezdesz csalni egy kicsit. Nem szép dolog, úgyhogy feküdj le. Úgy. Enough. Ó, a saját szelleme? You are me, yet you oppose me. They murdered us. Make them pay. No. They do not deserve our rage, not these two. All deserve our wrath. They crushed the breath from us. You know this. Na, egy pillanat. Bocs, szerintem itt azokat látjuk, azokat a szellemeket, akiknek nem csináltam meg a mellékküldetését. Mert akiknek befejeztem, azoknak nem volt ott a szelleme. You asked for this. Not anymore. Van ott olyan, amit megcsináltam? De lehet, hogy a activity részét nem csináltam meg. A lezárást. Tehát lehet, hogy elkezdtük, csak a lezárást nem csináltuk meg. It's over. You have been heard. The truth is out. No! Come back! Feed upon the pain, the treachery, the outrage! No more. It hurts. Behold my wrath! Oh, nem már. They locked us up! Jó, rákapcsolt.
seek a monster. Don't give it to them. Csű! Utolsó HP töltő. Megnyomtam pedig. Na, ne kamuzzál. Az mi volt a második tárgy? A toll. Jézus. Hát ez hülye. Nem jó? Elkapott. És simogatni akar. Szép. Ugye megvan. The Cur, a szíve. Bam! They live, they win. All of them. Enough pain now. There must be a reckoning. The pain may end right now. The reckoning is here. Spare me your compassion, for it comes far too late. Who are you? I am Retribution. A word, an idea. But who are you? I am her fury. No longer. I am their nightmare! You were. Mi történik? You believe you've won. It will not be so easy. For I will end your dreams. Bye-bye. Is that an end to it? Yes. If you want it to be. Are you sure? In your hand you weigh my death, the last stone laid upon my broken body. I'm so very sorry.
Will you leave? Are you ready? I have lingered so very long. Where now will I go? I don't know. A better place, I believe. A quiet place. Quiet is good. Deborah Comenius, mere words can ill describe your suffering. And if they could, I'd not utter them now. Enough wrong has been done you. Your tale is told. And we thank you for it. You are hurt. And free to go. És most van még egy feladatred. Hey, I'm right here. Aye, you are. The time has come, and I must go. That was the promise I made. We've done good work here. We've made my death count for something. Someday, we'll meet again. Take all the time in the world. I love you, Rory McGrath. These years I've spent by your side have made me a better man. You've taught me to survive. You've taught me to live. Thank you. From my heart of hearts, thank you. Farewell, my love. Death for the dead. Life for the living. Ezt ígérte neki. Vagy hát legalábbis a mi döntéseink az voltak, hogy ezt ígértük. És talán ez így is van rendjén. Jaj, ne! Mi volt ez a zene off? Hangbug. Vagy nem tudom. Copyright? Lehet. Nem tudom. Itt azért a zene kár, hogy abban maradt, mert nagyon szép volt a zene.
If grief is an odyssey through hell, then what appears to be the end is often just the beginning. New Eden never recovered. For years, neither did Red. But in time, the pain of Antea's loss faded, and only the bittersweet beauty of their love lived on in his memory. Who knows? Perhaps, years from now, a legendary Scotsman, his hair grey, shall sit with his children and many apprentices and tell them a story. The tale of his beloved Antea. Of how she lived, and how she died, and how together, in New Eden, they lifted a curse and defeated a nightmare. Ez volt a Banishers. Na most akkor ez melyik ending? Az 5-ből. Elvileg ez a legjobb ending. Yes! A best endinget sikerült. Amúgy a fősztori rohadtul tetszik olyan szempontból, hogy így tök jól össze lett rakva ez az egész boszorkányüldözés dolog, hogy ítélték el, mit csináltak vele. Emiatt lett ez a nightmare igazából, és nem, amúgy a main story rész az szerintem teljesen rendben van, úgyhogy hogy mi történik akkor, hogyha felélesztjük Anteát, az egy jó kérdés, házi feladat annak, akit érdekel utána nézni per odáig, vagy azt a végigjátszást megcsinálni, mert hogy nyilván az, ahogy írtátok, ha jól tudom, 4-5 endingje van a játéknak, attól függően, hogy hol mit döntötök az ügyekkel, az ügyeknél, illetve a fogadalomnál, megtartjátok-e a fogadalmat, stb. 4 ending van, köszi. Hát a játék amúgy csak, hogy arról is beszéljünk, ahogy itt szoktunk, ilyenkor közelről sem tökéletes, egyáltalán nem. Mert rengeteg kisebb-nagyobb bibi van benne. Egyrészről ez a hangbug, ez még mindig engem nagyon-nagyon zavar, hogy így nincsen szépen összelúpolva, vagy egyszer csak megszakad a zene, ezért kár egy picit, ez nagyon ki tud így zökkenteni, legalábbis engem így a gameből, meg a pillanatból, meg itt a legvégén is, ahogy a Antel lelke elment, ott kár volt, hogy pont ez a dolog így megtörténik a játékban, mert annyira szép volt itt ez az egész jelenet, és annyira szép volt ott a zene, és egyszer csak így taps, vége. Tehát, hogy így kicsit kiölt a pillanatba, vagy a pillanatból. Na mindegy, ezek problémák. A harcrendszer az olyan, amilyen hát nem sokat fejlődtek a vampír óta. Nyilván nem ilyenen dolgoztak, azért jobb, mint a vámpír, de az is eléggé kicsit ilyen egyszerűbb dolog volt, ha jól emlékszem. Ami nagyon jó, az nyilván a voice act, az zseniálisan jó, a párbeszédek, meg ezek az ilyen story element részek azért jól meg vannak írva. Ettől függetlenül azért ez egy maximum közepes játék. Nem is emlékszem pontosan, hogy mi volt az árfekvése, vagy mi az árfekvése. Én amúgy tudom ajánlani, akik tényleg szeretik az ilyen story játékot, meg ahol beszélgetni kell, viszont ami nem jó, az sajnos például így nekem nem tetszik így ez a térkép kialakítás, tehát hogy így open map, de nem open map, és oda mész, ahova akarsz, de nem tudsz oda menni, ahova akarsz. $50, köszi szépen közben az infót. Szóval, hogy így gyors teleportálni csak a tábortűztől tudsz. Igen, amúgy így visszagondolva, nekem is egy kicsit jobbnak érződik a vámpírnak a kombatja, mint ez. Ez egy picit így darabosabb, illetve nem tudom. Nyilván most, hogy hányfajta enemy van, az is így egy dolog, de hát még itt lett volna mit csiszolni ilyen szempontból, de nyilván a sztorira mentek rá, meg a mellékküldetéseknek a sztoriai, mert hát amiket mi megcsináltunk mellékküldetések, abban nem egy olyan volt, hogy így wow, micsoda sztori, meg milyen
sztorik vannak benne. Nyilván kihagytunk egy-kettőt már most itt a végén. Hát ja. Én azt gondolom, hogy talán érdemes, hogyha valakinek így amúgy tetszik, meg érdekli, meg játszana vele, érdemes várni egy leárazást, majd nem tudom, hogy most itt a őszi? Úristen, be vagyok már mindenezve. Szóval a tavaszi leárazás, ami jön a Steamen, ott majd lehet, hogy érdemes lesz megnézni, hogy akcióba kerül-e a játék. Hát na, én azért el voltam vele egy 30 órát nagyságrendileg, úgyhogy ja. Avid a másik utat választotta, neki viszont nem sikerült teljesíteni az esküt. Nyilván nem, hogy ő azt akarta, hogy mindenkit, tehát hogy visszatérítse, tehát hát ahhoz nagyon sok mellékküldit valószínűleg meg kell csinálni, sőt abban van egy olyan sandagyanum, hogy lehetőleg az összeset, és csak akkor tudod visszahozni Anteát, mert ugye azt elmondja a játék, hogy rengeteg lélekre van szükség hozzá, hogy visszahozza. Úgyhogy azt gyanítom, hogy az csak akkor tud sikerülni, körülbelül, most csak ezt nyilván nem néztem utána, vagy ilyesmi, hogyha minden mellékküldetést megcsinálsz, rendesen a teljes lezárásig, tehát fullos végigjátszás, és mindenhol a blaminget választod, ahol csak lehet, és ha olyan van, hogy embert kell feláldozni, akkor te vagy a hibás. It's over. Nyisz. Úgyhogy ja, azért gondolom, hogy nem sikerült neki ez az eskü. De majd megnézem a többi végigjátszás véget, vagy hogy mondjam, úgy kíváncsi vagyok. Ez volt a Banishers, srácok. Most itt nem nézzük végig ezt, bocsi, mert még nem kell dolgozni. Arra viszont kíváncsi vagyok, hogy hova. A menübe érkezünk vissza. Azért jó kis game volt ez, na. És külön örülök, megmondom nektek őszintén, külön örülök annak, hogy sikerült ez a good ending, mert nekem ez volt így a cél, mert szerintem így a történet így igazán erős, mert nyilván, majd nem tudom, lehet, hogy a izé is nagyon jó, a feltámasztós ending, arra is kíváncsi lennék amúgy, lehet tényleg meg fogom majd nézni, de nekem ez volt a cél, hogy ezt a endinget teljesítsük, hogy mivel Antea meghal már legtalán a legelején, nyilván ők maguk is tudják a szabályt. Death is for the dead, and life is for the living, szóval, vagy hogy volt a mondat. Ja, királyság. Én élveztem ezt a játékot. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. Köszi szépen itt a linkeket Hirksnek. Itt a végén a menetrendet csekkoljátok, a VOD csatornát, szintúgy, ahogy a social linkeken is tessék követni. Főleg Twitteren és Instán vagyok a legaktívabb. Holnap jövök, és nyomatjuk tovább a Final Fantasy-t, ami nagyon-nagyon király, csúcs szuper, úgyhogy Clouddal és a hajózással várlak titeket. Addig is kitartás mindenkinek, jó pihenést mára, holnap este pedig találkozunk. Na, sziasztok! Hello, hello!